Szép estét kívánok mindenkinek, szervusztok! Most már azért bevet, hogy tegeződünk itt ezekben a körökben. Nos, amikor készültem és tudtam, hogy jön az Áron, és köszönjük még egyszer, hogy elfogadtad a meghívást, és ma itt vagy. Köszönöm szépen. Akkor gondolkoztam, mert minden beszélgetésre föl szoktam készülni, abból, akivel beszélgetek, amiről beszélgetünk, de ugye itt főleg a gazdaságra van kihegyezve ez a mai beszélgetés, de nem feltétlenül csak arról kellene beszélni. És akkor elkezdtem elmélyedni a dologban, aztán rájöttem, hogy miért beszélnék én olyanról, amihez nem értek. Hiszen az én szakmámban a gazdasági dolgok, például azt, hogy portfólió, az egészen más jelent, mint a te szakmádban. A költségvetés nálunk, hát, hogy úgy mondjam, egy kicsit szűkösebb és mást jelent, ha egyáltalán van pénz, amiből költségvetést lehet tenni. Tehát arra gondoltam, hogy én azt a pozíciót foglalom el, a naív, egyszerű állampolgár, aki mégiscsak a gazdasággal így, úgy, amúgy találkozik, ha máshol nem, a pénztárcáján keresztül. De az, hogy te értesz ennek a működéséhez, és erről tudomásom szerint nagyon köznapi nyelven is tud beszélni, nem csak úgy, hogy senki ne értse, hogy mit beszélünk a gazdaságról, de olyan jó hangzó, jól csengő szavakat használjunk. Szóval, hogy én ebből a pozícióból vezetném ezt a helyzetet, és nyilván, hogy a kérdésem lesz, az is arra fog irányulni, hogy ezt lefordítsam. Mert két dolog miatt. Az egyik, hogy a gazdaság, azt nyilván mindenki tudja, hogy az életünknek egy fontos, nagyon fontos része, társadalmaink fontos része. De azt is nyilvánvalóan egyre jobban látjuk, hogy a gazdaság és a gazdaság működtetése mintha szakadna el a társadalomtól. Legalábbis, ahogy én látom. Tehát, hogy egy gazdaságnak a célja az nem csak az önmagáért való fejlődés, ami szerintem ez a mindig bővüljünk, az szerintem egy vállalhatatlan koncepció hosszú távon, de hát hogy a gazdaságnak mégiscsak az lenne az értelme, hogy azt a társadalmat, amiben élünk, legyen bárhol a világon, mégiscsak az ő jobbulását, az ő fejlődését hozza. És ma, hát lehet, hogy ez csak hazánkban van így, bár kétlem, hogy így lenne, de valahogy azt látom, hogy a gazdaság az önmagát növeszti szépen, és az a társadalom, amely megtermeli a gazdasági javakat, az viszont lassan egyre rosszabbul él, egyre nehezebben él, lásd nálunk. És azt szerintem azért életnek mégse nevezzük, hogy ki tudom fizetni a számlámat, be tudom a csekkeket fizetni, a gyereknek esetleg még egy cipőt is tudok venni, mert az élet azért ez mégiscsak több lenne ennél. De most jelen pillanatban itt toporgunk, hogy nézzük azt, hogy a pénztárcákban mi van. Ez ugye a gazdaság része, de hát azért az élete tényleg azt hiszem, hogy többről szól, és hogy a gazdaság tud-e többről szólni. Az elhangzottakkal egy részével mindenképpen egyetértek. Az megütötte a fülemet, hogy én elviekben érthető módon tudom a dolgokat közölni. Több kísérletem is van ehhez, illetve azt kell tudni, hogy amikor én ehhez az egész mozgalomhoz csatlakoztam még március végén, április elején, akkor én alapvetően szakpolitika miatt akartam csatlakozni, mert ebben láttam a valós értéket. Hogyha egy kampánynak a sikerességét mérjük, akkor azt általában abba szoktuk, hogy a végén az adott párt nyer vagy veszít, viszont én sokkal inkább a nyerés által kapott felhatalmazást tartom értéknek, és hogy azzal a felhatalmazással mit kezdünk. És még a kampány egy rendkívül fontos aspektusa mindannak, amit csinálunk. Én gyakorlatilag az első pillanattól kezdve azzal akartam foglalkozni, hogy különböző anyagokat dolgozunk ki, hogy majd a jövőbeli Tisza kormány ezeknek a megvalósításán keresztül egy jobb országot tudjon teremteni. Szóval
pont ebből a célból én amikor beindítottam a közösségi a média oldalaimat, akkor viszonylag hamar eljött egy olyan poszt, hogy szakpolitikai szerda, ahol különböző témákat próbálok egy olyan 150-200 szóba érthető módon átadni. Nem mindig jön össze, nem mindig olyan téma, ami mindenkit érdekel, de mivel heti szinten mindig kijön, próbálok egy viszonylag széles spektrumot lefedni a munkacsoportjainknak a javaslataink keresztül. Szóval szerintem jó, én élvezem ezeknek az előállítását, és akkor egy példát mondjak, ami közel van az én szakterületemhez is, amikor még novemberben előjött a 2025-ös éves költségvetésnek a tervezete, akkor azt az egészet arányosítottuk egy $500 000 forintos havi fizetéssel. És hogyha az ember hallja a 100 milliókat, milliárdokat, és igen, 1000 milliárdokat is, akkor nagyon nehéz arányosítani. De hogyha azt mondom, hogy vegyünk egy $500 000 forintos 100%-os költségvetési bevételt, ahhoz képest kijön az, hogy 8000, nem tudom mennyit költünk vasútfejlesztésre, akkor már rögtön tudja az ember valamennyire kézzelfoghatóan arányosítani. A legérdekesebb ebbe az egészben amúgy az volt, hogy kb. 48 000 költünk kamatkiadásokra, sokkal többet, mint nagyon sok más fontos terület, illetve hogy az összes bevételünk, hogyha $500 000, a teljes kiadásunk kb. Olyan 540 valamennyi ezer, mert ez nekem is nagyon furcsa volt, amikor magyarázták, hogy a gazdasági szakember vagy egy cégvezető mondjuk képez tartalékot, hogy később mondjuk egy jobb gépet vehessen, vagy bővíthesse a vállalkozását. Addig egy politikus elkölt mindent, sőt hitelt vesz fel, és igazából annak a kamatainak a törlesztésével próbálja bővíteni a gazdaságot. Ennek is van logikája, hogyha felelősségteljesen csináljuk. Amikor már ilyen szintűek a kamatköltségek, akkor az annak a tünete általában, hogy nem felelősségteljesen folytatjuk. De igen, nekem mindenképpen célom az, hogy a társadalom aktívan vegyen részt a demokráciában, és igen, a szakpolitikának nagyon sok különböző sokszor idegen területei vannak, de szerintem, hogyha ezt lebontjuk elemekre, és egyszerre csak egy lépést próbálunk bemutatni, akkor a mindennapi ember is, hogyha érdeklődik, akkor megértheti, és én ebben próbálok valamennyire segíteni, így a szakpolszerda posztokkal. A közösségi médián persze lehet provokatív, vagy jó fotókat rakni, vagy mindig napi aktualitásokat. Én is próbálok ezekkel is foglalkozni, de úgy gondolom, hogy ezzel a heti rendszeresen ismétlődő rovattal fene tudja, egy év múlva azért jó sok témát le fogunk fedni, szóval remélem, hogy aki olvassa, az lát benne némi hasznot. Én olvastam ezeket a szakpolitikát, amikor készültem belőled, és nagyon izgalmas, és tényleg nagyon közérthetően beszélsz dolgokról. Most így vegyük akkor ezt az 500 000-es alapot, amit mondtál, hogyha azt leszűkítjük a mi zsebünkre, az ország zsebét, hogy mindig szóba kerül, és mostanában ugye 2 éve más se hallunk, mint infláció így, infláció úgy, hogy egyáltalán azt, hogyha egy kicsit elmagyaráznád, pontosan mi az infláció, azon túl, hogy tudjuk, hogy egy hatalom, egy országvezetés az infláción keresztül képes minket megkopasztani. Tehát tud játszani ezzel a dologgal, hogy látszólag nem veszel tőlünk pénzt, de hogy nem, ugye, hogy inflálja az értékét, de maga ez az infláció, és hogy ez tényleg hozzátartozik-e a nagy gazdasági rendszerekhez az infláció, vagy ez csak úgy mindig beesik az ablak, jaj, 20%-os az infláció, de baj. Tehát, hogy ezzel tényleg mindig számolni kell. Nem lehet egyszer azt mondjuk, hogy nincs infláció. Megpróbálok egy kis kontextust adni, és akkor utána, hogyha nagyon elhúzódik, akkor előre ugrok majd, és megválaszolom a kérdést. Alapvetően maga a pénz is kvázi csak egy ilyen kitalált dolog. Annó barterrendszer volt, az emberek cseréltek termékeket, szolgáltatásokat, és akkor idővel a pénz funkcióját betöltötték különböző nemesfémek, ezeket általában bankokban tároltuk. Idővel, hogyha egy bank adott egy cehlit, hogy van
van nálam valamennyi pénzed, akkor az is be tudta tölteni ugyanazt a funkciót, mint hogyha nemes pénzzel szaladgálnék az utcán. Szóval gyakorlatilag ez a cetli töltötte be egy idő után annak a készpénznek a funkcióját. Persze, mivel nagyon sok bank volt, mindegyiknek volt valamekkora hitelessége, vagy hogy mennyire hisznek benne az emberek, hogy ez a pénz valójában ott van. És emiatt azon föl, hogy volt egy nominális értéke, persze volt egy ilyen hitelességi aspektus is. Ezt az egészet központosították, amikor létrejöttek az ilyen nemzeti bankok, nálunk is van a Magyar Nemzeti Bank. Annó ennek az egésznek volt egy nemesfém fedezete, aranyfedezete, ugyebár a dollár volt az, amelyik leginkább ezt fenntartotta, de most már a 70-es években azt is megszüntették, mert gyakorlatilag az egész gazdaság félig meddig bizalmon alapszik. Az, hogy van egy papírpénz, ami kvázi hamisíthatatlan, de hogy ebbe bíznak az emberek, és tudják azt, hogyha bemennek egy boltba, akkor azzal tudnak venni termékeket, szolgáltatásokat. Így megszűnik az aranyfedezetnek a szükségessége, ugyanakkor tényleg elengedhetetlen az, hogy az emberek bízzanak a rendszerbe. Hogyha belegondolunk, igazából kifejezetten törékeny, hogy csak ezen múlik, ugyanakkor meg már több évtizede működik. Szóval amíg valami apokaliptikus esemény nem következne be, ugyanúgy fog működni tovább, valószínűleg, de ezért van az, hogyha válság van, akkor vannak nagyon sokan, akik azt mondják, hogy akkor vegyünk aranyat, mert hogy az lesz az, ami az új, nem tudom, pénz funkcióját be fogja tölteni. Fene tudja, én se tudom, de azt tudom, hogy jelenleg még működik ez a monetáris rendszer. Na most, mivel ez a pénz egy kitalált dolog, hogyha fogalmazhatok úgy, nagyon sok múlik azon, hogy mennyi készpénzre van kereslet, és mennyi készpénz van amúgy a rendszerben. A Nemzeti Bank tud készpénzt nyomtatni, és az, hogy mennyire van kereslet, azt mi magunk határozzuk meg azzal, hogy mennyi mindent fogyasztunk, cserélünk, stb. Ugyanúgy a barterrendszer alapjaiból indul ki. Na most, hogyha túl sok a pénz kínálat, azaz túl sok pénz pumpál a jegybank, vagy egyéb módon jut be a gazdaságba, akkor ez inflációt fog okozni. Hogyha kevés pénz, akkor meg deflációt, majd később arra is ki fogok térni. Na most alapvetően, ami a legnagyobb gondot szokta okozni nálunk, például az, hogyha a kormány felvesz egy hitelt, vagy kér egy keretet a Nemzeti Banktól. Ő is így gyakorlatilag pénzt tud pumpálni a gazdaságba, mondván, hogy neki van valamekkora költségvetési kerete, és ennél többet fog elkölteni. Így több pénz kerül be a gazdaságba. És normál esetben ez nem probléma, mert ahogy mondom, alapból növekednek a dolgok, és pont emiatt növekvő pénzkínálatra is van szükség, de ezt a folyamatosan változó egyensúlyt valamennyire szinten kell tartani, mert hogyha túl sok pénz kerül a gazdaságba, inflációhoz vezet, hogyha túl kevés, akkor meg deflációhoz. Az MNB-nek pont emiatt van egy inflációs célja. Ez a 3%. Azért kell amúgy, felmerült az a kérdés, hogy miért van szükség egyáltalán inflációra. Amivel növekedést, meg fejlesztést el tudunk, meg bővülést el tudunk érni, az az, hogyha valakinek nincs szüksége a pénzre, normál esetben, hogyha 10 év múlva is pont ugyanannyiba kerülne egy lakás, vagy egy autó, vagy egy kiló kenyér, mint most, akkor tényleg ugyanúgy járna az ember, hogyha a párna alatt tartaná, vagy otthon. Cserébe van egy ilyen inflációs nyomás, ami azért van kitálva, hogy ösztönözze arra az embert, hogy vagy megtakarítson egy bankba, a bank azt a pénzt ki fogja adni hitelbe, és így fog növekedést elérni, vagy befektessen részvényekbe, kötvényekbe, valamilyen tőkepiaci termékbe, mert ugyanúgy az a vállalat, aki a részvényes pénzt megkapja, ő azt forgatni fogja, és bővülést ér el, akitől megvesszük a kötvényt, gyakorlatilag neki nyújtunk egy hitelt, és ugyanúgy ő is bővülés fog ezzel elérni, és ezért cserébe mi kapunk egy kamatot, vagy egy osztalékot, vagy egy árfolyamnyereséget, valamilyen tőkehozamot. Hogyha nem lenne egy ilyen inflációs nyomás, akkor gyakorlatilag kiesne ennek a tőke ösztönzésnek egy nagyon nagy része, és sokkal alacsonyabb lenne a növekedés.
Ezen felül van egy másik opció, hogy mi van, hogyha defláció van, és akkor teljesen a feje tetejére áll az egész, mert míg a gazdasági növekedést lehet mondjuk, ahogy korábban mondtam, befektetésekből, beruházásokból ösztönözni, egy egészséges gazdaságnak a nagyon nagy része általában fogyasztáson keresztül szokott jönni. Most a fogyasztásnál, hogyha most kerül valami 100 egységbe és defláció van, azt látjuk, hogy jövőre 95 egységért tudom megvenni, utána meg 90-ért, akkor az emberek gyakorlatilag teljes egészében leállítják a fogyasztásukat, mert a későbbiekben még olcsóbban fogják tudni megvenni ugyanazt a terméket. Ami viszont teljes egészében keresztbe húz a gazdaságnak, mert az a cél, hogyha visszatérünk a jólét kérdésre, az lenne a cél, hogy minél többet, vagy minél jobb minőségben ugyanazt a mennyiséget tudjuk fogyasztani, bővüljenek a kereteink. Én is egyetértek abba, és minden közgazdasági modell is azt mutatja ki, hogy ennek az egésznek van valamilyen korlátja. Vannak erőforrásaink, ugyebár, és hogyha túl sok tőkét von be az ember, akkor annak már nincs akkora hasznossága. A munkaerő is mindig egy komoly aspektus szokott lenni, és bármennyire kreatívoskodnak a kormányban itt a vendégmunkásokkal, azért a munkaerőre is alapvetően a népesség méretéhez szoktuk arányosítani, és akkor az is valamilyen szinten korlátos. De ami elviekben megvalósítja azt, hogy korlátlan, vagy közel korlátlan növekedés legyen, az mindig az innováció. Az szokott lenni a harmadik elem a képletben, hogy mindig jönnek ilyen ismeretlen zsenik a világban, vagy az országunkban, akik kitalálják azt, hogy nem tudom, eddig szekérrel mentünk, és mi lenne, hogyha csinálnánk egy autót, vagy mi lenne, hogyha csinálnánk egy repülőt. És nagyon sok ilyen van, és igazából az infláció az, sokszor szokták mondani azt, hogy a fejlett országok csak 1-2%-kal tudnak bővülni, míg a többiek, akik utolérik őket, ők dinamikusabban, és igen, lemásolni a fejletteket az mindig sokkal egyszerűbb, de a fejlettek azért tudnak olyan lassan, mert ők tényleg gyakorlatilag csak ezzel az innovációs tényezővel tudnak számolni, és emiatt van az, hogy a legfejlettebb országok általában a leginnovatívabbak, akik az új technológiákat, meg fogyasztási cikkeket kitalálják. Szerintem az lenne a cél, hogy Magyarország is minél hamarabb beérje ezeket az országokat. Ezt egyrészt egy fenntartható módon csinálja, ne úgy, hogy egy-egy iparágban emelkednek ki, mert az kockázatos. Mi van, hogyha keresztbe húznak annak az iparágnak? Az lenne jó, hogyha több lábon állnánk, mi is minél hamarabb piacvezetők lennénk ezeken a területeken, és akkor mi is szomorú, hogy valamennyire korlátozva van a növekedés, de szerintem kifejezetten büszkék lehetünk arra, hogy mi csak innovációval tudjuk a következő lépést megvalósítani, és hogyha azt megtaláljuk, akkor mindenki hozzáfordul, mert mi leszünk a piacvezetők. Én mindig bánom azt, hogy van olyan, hogy nem az, hogy van olyan, de hogy a svájciak mit csinálnak jól, hogy van svájci óra, svájci csoki, svájci bicska, és hogy miért nincsenek hasonlóak magyar termékekből, amik világszinten egyfajta ilyen minőségi pecsétet kapnának. És én igazából ebben látom hosszú távon a jó állapotot, nem egy-kettő termékben, hanem ideális esetben minél többen, így hogyha az egyiknél történik valami nagy változás, akkor nem omlik össze a magyar gazdaság. Például nem tudom, hogy mennyire követitek, de most eléggé ki vagyunk szolgáltatva autóipar szempontjából, és Németország iránti exportunk szempontjából, ami nem probléma önmagában, mert óriási növekedést eredményezett a múltban, és nem is azt mondom, hogy ezeket vissza kell fejleszteni, mert egyáltalán nem. Inkább abban látjuk a potenciált, hogy emellé más szektorokat, más lehetőséget kiépítsünk, hogyha például a Németországgal történik valami nem annyira ketyegnek ott a dolgok, vagy az autóiparban történik valami változás, és nem tudja a piac pont lereagálni, legyen sok másik láb, ami nálunk, és ezzel sokkal stabilabb gazdaságot tudunk létrehozni, és sokkal jobb jólétet a magyar emberek számára is. Azt hiszem, hogy ez így kielégítő és érthető volt. Közben jutottak eszembe dolgok. Szóba került a bank és a bankrendszer, és hogy ez hogy tesz ki pénzt, hogy vesz be a kamatok. Kérdése nálam
és azt hiszem sokunknál mindig rácsodálkoztunk azon, hogy régen, amikor a bankrendszer indult, és amikor és az arab világban, ha jól tudom, de nem biztos, hogy jól tudom, de ott még mindig így van. Tehát, hogyha azt mondták, itt van 100 forint, adok kölcsön, 10% kamatot kérek. És akkor visszadtam 110-et. Hogy torzult el odáig, hogy a 10% a végére 50%, hogy ennek mi a logikája, hogy ez lehet-e egyrészt becsese, vagy becstelen, mert szerintem ez nem kóser, ahogy szokták mondani, hogy ez szerintem mindenképp valami torzuláson ment keresztül. A másik, amiről beszéltél, a bankokon keresztül a befektetés, hogyha mindenki, de tényleg mindenki arra megy a gazdaságban, és egyáltalán az életbe, hogy a nyertes oldalon legyen, tehát hogy megkeresse a pénzét, hogy az a hasznot termeljen, hát ott valaki vesztes mindig van, nem? Tehát, hogy nem lehet, olyan nincsen, hogy csak mindenki nyer, és akkor hű de jó, és akkor így összeborulunk, hogy mindenki nyer. Vannak vesztesek. Hogy a veszteseknek a helyzete az viszont, hát a társadalmakat mégiscsak azért hoztunk létre, hogy minimalizáljuk a veszteségeket, hogy a másik alá nyúljunk. És amit még szóba hoztál, és az valóban nagyon fontos az innováció, mert csak azzal tudunk, az egy hosszú távú történet. Itt most, hogyha csak szűken nézem, amióta hatalmon van a jelenlegi nomenklatúra, és akkor született mondjuk egy gyerek, amikor a Viktort trónra emelték, az most már érettségizik. És ő 14 év alatt egy olyan iskolarendszerbe ment végig, ahol mondjuk az osztály soha nem találkozott azzal, hogy pénzügyi tudatosság. Hogy mi az, hogy bankszámlá van a gyereknek. Hogy mi az, hogy pénz. Ugyanígy sorvasztották el, vagy tették zsebre az egyetemeinket. Tehát, hogy ahhoz, hogy innováció létrejöjjön, hogy létrejöhessen egy magyar bicska, vagy egy magyar csoki. Volt nekünk nagyon jó a szerencsi csoki. Hopp, hogy elvitte a cica. Hogy az megint 15 év. Mire? Mert ezek a gyerekek most kijönnek a szegények, éppen most az egyik része most írta a felvételiét, vagy bekerül, vagy nem. A másik nem tudja 16 évesen, 17 évesen, hogy mi akarok én lenni. Hát, hogyha körülnéz ebbe az országba, akkor csak menekült szeretne lenni. Egy másik országban, mert jelen pillanatban ezt látjuk, hogy a gimnazisták 50% azt mondja, hogy hopp, én már itt se vagyok. Hogy amikor így kiüresít egy nemzetet, mert szerintem ez egy nemzet kirablása, szellemileg mindenképpen. És közben fölépítünk, ami értem, és erről is majd szeretném kérni a véleményedet, hogy egy gazdaság, egy tőlünk szerencsésebb fejlődésű pályán álló nemzeteknek mindig is volt a burzsóáziának hívták, mert hisz az, hogy azok organikusan fejlődtek az évszázadok során, vagy hát évtizedek. És nyilván kell a gazdaság miatt, és kell egy egészséges társadalom, egy burzsóázia. Na de hát 10 év alatt csak nem csinálunk egy gázszerelőből burzsújt. Mert az egyrészt nem komilfó, másrészt meg szerintem tök egészségtelen. Mert azért mégiscsak a gazdaság valami egészséges történetnek kéne lennie. És ahogy mondtad, hogy a pénzt, azt kitaláltuk, hogy erre a cetlire rájuk 100 forint, és akkor elfogadod 100 forint, 100 forint, oké. Ez olyan, mint a Kressz. Hogy tudom, hogy jobbkész szabály van, megadom az elsőbséget. De hát mindig van, aki nem adja meg az elsőbséget. Mindig van, aki nem fogadja el. Azt mondta, hogy 100 forint arrébb megy, és ő neki már az nem 100 forint, hanem az rád bízza, hogy te menjél tönkre. Jó, hogy én azt látom, hogy a gazdaság minden egyes szeglete és minden ilyen, amit szóba hoztál, az egy társadalom vagy építő kockái, vagy romboló kis mérgező anyagai. És minthogyha mi ezt az utóbbit élnénk már egy ideje. Hogy ebből hogy lehet kikeveredni? Nagyon sok
érdekes téma hangzott el, és bánom, hogy nincs nálam egy jegyzetfüzet, mert bevallom, nem olyan jó a memóriám, hogy az összeset megtudjam, de majd szóljál nyugodtan, emlékeztes, megpróbálok válaszolni. Az első az volt, hogy kamatok, és hogy van az. Arra gyorsan válaszolok, mert szerintem részben kihat, és akkor utána majd az ilyen társadalmi különbségekről is szeretnék majd beszélni. Az, hogy annó volt, hogy adok 100-at, és akkor adjál vissza 110-et, ez gyakorlatilag egy alapkamatot jelent. Most is van a Magyar Nemzeti Bank, ami meghatározza egy alapkamatot. Hogyha az alapkamat magas, akkor ott csak olyan valaki kér hitelt, olyan valaki fordul egy olyaskihez, aki kérek 100-at, visszafizetek 110-et, akinek egy nagyon jó projektje van, vagy nagyon jó beruházása, vagy nagyon jó befektetése, mert hogyha túl alacsony lenne a kamat, akkor ezzel több pénz kerülne ugyanúgy a gazdaságba, és inflációt eredményezne. Szóval amúgy van egy nagyon komoly együttmozgás, egy korreláció az infláció és az alapkamatok között. Hogyha felugrik az infláció, akkor a Magyar Nemzeti Banknak is meg kell emelni az alapkamatot, hogyha az elkezd visszacsökkenni, akkor a Nemzeti Bank is leviheti. Igen, ehhez ennyit akartam. Ami pedig a társadalmi különbségeket jelenti, én abszolút egyetértek. Valahogy mindig van egy bourgeoisie. Én úgy gondolom, hogy nem baj feltétlenül, hogyha ő megérdemelten kerül oda. Szóval, hogyha ő tehetséges, vagy valamit tud, jó, valamit tudott, szűkítsük. Igen, mert igen, sokszor valakit ismernek, és úgy kerülnek oda. De lényeg az, hogy én abszolút a versenynek vagyok a híve. Én úgy gondolom, hogy mondjuk egy nagyon jó oktatási rendszeren keresztül mindenkit kvázi ugyanahoz a startvonalhoz kellene állítani, és akkor onnantól kezdve a tehetségei, a képességei alapján jusson el valahova, és igen, lesznek különbségek, és szerintem azzal semmi baj nincs. Viszont ez onnan kezdődik, hogy legyen egy nagyon erős oktatási rendszer, illetve a gyakorlatban is úgy működik, hogyha tényleg egy szabad futóverseny van, és nem az van, hogy igazából van valaki, aki nem tudom, 2 lépés után már kiköpi a tüdejét, cserébe jön egy állam, aki ad neked egy elektromos rollert, és gyere ezzel, majd gyorsabban megelőzöl mindenki mást. Sajnos azt látjuk, hogy a mostani kormány tényleg nagyon sok hozzá közel lévő céget rendkívül nagy állami támogatásokkal támogatja, és az a baj, hogy bár ezek tudtak bővülni, felvásároltak nagyobb piacokat, stb., de önmagában külföldi piacokon, vagy Magyarországon belül állami támogatások nélkül alig állják meg a helyüket. És tényleg, hogyha nem csak egy 10 millió fős piacban gondolkodunk, hanem a 330 milliós Európai Uniós nagy piacba, akkor az lenne a 450, igen, lehet, jogos, bocsánat, kevertem az amerikaiakkal, mert ott pont most volt ugyebár választás. De igen, szóval az lenne a cél, hogyha nem csak a saját piacunkra termelnénk, hanem az Európai Unió egészére. Ahhoz viszont az kell, hogy hatékony, versenyképes vállalatokat termeljünk ki. Ahhoz viszont az kell, hogy ne egy-két nem hatékony ember kapjon egy elektromos rollert, hanem mondjuk az kell, hogy még a kezdetleges szakaszon az állam csináljon egy közös bemelegítés, nyújtást, és hogy akkor mindenki jobban fog teljesíteni. Ez egy felelősségteljes gazdaságpolitika lenne, hogyha a metaforát a gyakorlatra lebontjuk. Szóval igen, alapvetően én úgy látom az állam szerepét a gazdaságban, és akkor nyugodtan tegyél fel olyan kérdéseket, mert több is volt az előzőben, ami sajnos úgy már nem emlékszem rájuk, de szívesen válaszolok. De az lenne szerintem a feladata az államnak, hogy egyrészt egy erős oktatással intézze el azt, hogy mindenki minél erősebb startvonalhoz állhasson fel, de onnantól kezdve én sosem vagyok annak a híve, hogy az állam vagy abnormálisan egy-két szereplőt emeljen ki, vagy abnormálisan egy-két szereplőt korlátozzon, mert én tényleg úgy gondolom, hogy
ki az állam, hogy ezt mind megmondja. Alapvetően vannak tehetséges emberek, vannak olyanok, akik bizonyos dolgokra képesek, míg mások nem, és én úgy gondolom, hogy az élet egyik legnagyobb kalandja, hogy találjuk meg, hogy mi miben vagyunk tehetségesek. És ez sok mindenhez neki kell kezdeni, nagyon sokszor kudarcot fogunk vallani, de amikor megtaláljuk azt az egyet, akkor az szerintem egy óriási elhivatottságérzést ad. És őszintén szólva az adja meg azt a plusz löketet, hogy nem csak jó napokon szeretnék szívesen foglalkozni ezzel a feladattal, hanem rossz napokon is. És ezért van, azt beszéltünk, vagy céloztam rá korábban, hogy diverzifikálás, és nem csak autóipar. Mi ezt alapvetően a kis és középvállalkozásokon keresztül szeretnénk megvalósítani. Úgy gondolom, hogy a KKV-knál is vannak olyan emberek, akik annyira szeretik azt a vállalkozást, amit csinálnak, és netán jól is tudják csinálni, hogy szerintem igazságtalan az, hogy egyrészt az állam rájuk plusz adókat ró ki, és cserébe pedig óriási támogatásokat ad a multiknak. Na most tény, hogy a multik nagyon termelékenyek, és ez egy fontos aspektus, de ugyanakkor ahhoz, hogy hosszú távon egy KKV működőképes legyen, és fel tudjuk növelni egy olyan állapotra, hogy nemzetközi piacon is megállja a helyét, kell az a szenvedély, ami általában egy vállalkozóban van benne. Persze kell nagyon sok tudás is, de kell az, hogy nem csak jó napokon akarok ezzel foglalkozni, hanem rossz napokon. Kell az, hogy hétvégén utána akarjak járni a saját területemnek, megnézzek külföldi példákat, és kattogjak azon, hogy miben tudom én adott esetben a legjobb terméket megcsinálni. És ebből lesz majd 10-15 év múlva magyar bicska is. És igen, visszatérve arra, hogy 10-15 év múlva, egyetértek azzal, hogy lesznek olyan intézkedések, aminek nem azonnal látjuk meg az eredményét. Az is lehet, hogy majd a jövőben nem is egy Tisza kormány, hanem egy későbbi kormány fogja ennek a babérjait learatni. De valahol ezt a folyamatot el kell kezdeni, mert tényleg nekem is 1,5 éve született egy kisfiam, és én is úgy gondolkodom, hogy mire ő 20 éves lesz, vagy 18, érettségizik, és akkor ugyanazzal az opcióval találkozik, hogy akkor külföld vagy itthon, és nem egészséges, nem normális, hogy dicsekednek a szülők meg a nagyszülők azzal, hogy külföldre megy a gyerekem, mert az nem egy jó országnak a jele. Persze tudom, hogy ez a jelenlegi helyzet, és valószínűleg a helyetekben én is így reagálnék, de ezen kell pont változtatni. És vannak olyan lépések, amiket nem lehet egy ciklus alatt megcsinálni. Minél többet kutatjuk, 2 ciklus alatt amúgy nagyon sok mindenre képesek tudunk lenni, bármennyire mély lyukba is viszik az országot. Az első ciklus tényleg gyakorlatilag két szakaszra kell bontani, szóval az első 2 év nagyon necces lesz, de már valószínűleg 4 év végére már nagyon látványos dolgokat fel tudunk mutatni, viszont 8 év végére már nagyon jó állapotban leszünk. Szóval, hogyha alapvetően így tervezünk, akkor ja igen, bocsánat, és még annyi ehhez az egészhez, hogy mi is, amikor ezt az egészet kidolgozzuk, bár valamennyire piacról érkezett szakemberek vagyunk mindannyian, egyikünk se politikus, és nagyon gyakran látni azt, főleg múltbeli kormányoknál, nem csak Magyarországon, hogy egy kormány hoz egy intézkedés, egy reformcsomagot, egy bizonyos irányba megy, és egy későbbi kormány ezt az egészet visszacsinálja. Tudom, hogy nagyon sokaknak egy fájdalmas példa volt a magánnyugdíjpénztár, ami pont ilyesmi volt. Na most nekünk pont emiatt fontos az, hogy tény, hogy most a háttérben készülünk és dolgozzuk ki a javaslatokat, mert fontos, hogy amikor ezeket prezentáljuk, ez felelősségteljes legyen, számon kérhető, és nem csak ilyen üres ígéretek. De szeretnénk majd azt is, hogy egy ilyen nagyobb körű társadalmi konszenzus szülessen abba, hogy ez a jó irány, hogy ne az legyen, hogy a Tisza kormánynak kell minden áron 10-20 évig hatalmon lennie, hogy ezt megvalósítsa, mert nem az a cél, nem egy ilyen demokráciában hiszünk. Inkább az lenne a cél, hogy egyetértünk egy 10-20 éves projektben, mi, mint Tisza kormány megtesszük a mi időnk alatti lépéseket, és akkor bárki lesz majd a jövőbeli kormányon, ő gyakorlatilag a ráeső részét valósítsa meg, mert vannak olyan projektek, legyen az oktatás, egészségügy, a nyugdíjrendszer, stb., hogyha tényleg fenntartható és jóléti változásokat akarunk elérni, akkor azokat nem lehet egy ciklus alatt. Ergo kell, hogy a társadalmi konszenzus kialakuljon, és a jövőbeli társadalom ugyanúgy számon kérje a mindenkori kormányt, hogy
de hát ez a jó irány. Szóval mi egy ilyet szeretnénk egyrészt most kidolgozni, utána mindannyiótok segítségével ezt átbeszélni, hogy amikor neki kezdünk a munkának, azt közösen csináljuk meg, és ne csak mi egyedül. Te egy kiegyezésről beszélsz, egy nemzeti kiegyezésről, és egy nemzeti minimumról, ami hát egy jó ideje, ugye erről nem nagyon hallottuk, vagy legalábbis gyakorlatban egyáltalán nem találkoztunk vele. Miközben beszéltek, két dolog jutott eszembe. Az egyik, a 70-es évek végén, 80-as években sokat voltam Olaszországban, és ott szembesültem először azzal, amivel most már lassan napjainkban találkozom, hogy minden ilyen 1000 fölött kezdődött. Tehát, hogy vettem egy cukorkát 1500 lira, és így fölfel 10-30 ezer. Lassan mi is ott vagyunk. És akkor történt ott még ugye nem az euró bevezetés, hanem bőven előtte, és ezt kérdeztem, hogy ez hogy működik, és hogy tud-e úgy működni egy gazdaságban, hogy egyszer azt mondták, hogy elfelejtünk 3 nullát. Tehát ami eddig 1000 volt, az most 10. Hogy ez a gazdaság az hogy tudja megcsinálni? Vagy hogy ez egy járható út lehet-e? Járható út, de mire megyünk vele? Mert hogy végső soron ugyanaz. Az euró bevezetése az mindig egy érdekes kérdés. És hogy amíg van forintunk, addig kvázi az akár benne is lehet a pakliba. Hallottam közép-amerikai, meg afrikai, meg dél-amerikai országoknál, ahol akkora volt az infláció, hogy egyszerűen már nem is papír darabokban, hanem tömbökben volt a készpénzfizetés. Alapvetően, hogyha mondjuk most az argentin példát, Argentinában most nagyon érdekes kísérlet, vagy kormányzati kísérlet zajlik, én nagyon izgatottan követem, hogy ott milyen események zajlanak, de ők például kimondták, hogy az elmúlt több évtized, vagy lehet már évszázados kormányzati tapasztalatuk alapján ők mondták, hogy ők nem elég, vagy a mostani kormány mondja, hogy ők nem elég felelősségteljesek a monetáris gazdaságpolitikával. A monetáris gazdaságpolitika mindig az, ami a pénzmennyiséggel van összefüggésben, míg a fiskális az, hogy az állam mire költi. És a korábban említett példa miatt, hogy az állam felvesz akkor kölcsönöket, és akkor benyomja a gazdaságba. Gyakorlatilag az argentin kormány egyszerűen mindig túl sok pénzt nyomott a gazdaságba, ennek mindig óriási inflációs hatása volt, és a mostani kormány, mintha egy olyan irányba mozdulna el, hogy ők dollarizálni akarnak. Ez azt jelenti, hogy valamennyire stabilizálják az árfolyamukat, majd bevezetnék a dollárt, mert az sokkal stabilabb, és ez elvenné a későbbi kormánytól azt a rugalmasságot, mozgásteret, hogy ilyet csinálhasson. Ami egyszerre rossz, mert hogyha válság van, akkor nem tudja az összes eszközzel kezelni, ugyanakkor meg jó, mert hogy akkor felelősségteljesebben kell kormányozni. Előnyök, hátrányok. Na most a saját euró bevezetésünknél, egyrészt amikor csatlakoztunk az euróövezethez, azt mondtuk, hogy a jövőben be fogjuk majd vezetni, de nem mondtuk, hogy mikor. Ez így van kimondva, szóval nem mi vagyunk ez alól a kivétel. Viszont én abszolút híve vagyok annak, hogyha egyszerűen felelősségteljesen tudnánk bánni a monetáris gazdaságpolitikai eszközökkel, a pénzmennyiséggel, lenne egy stabil árfolyamunk, lenne egy kiszámítható inflációs környezetünk. Nem az lenne, hogy az emberek már várakoznak, vagy arra számítanak, hogy jövőre is lesz 10%-kal drágább valami. Amúgy ezek a várakozások rendkívül fontosak, mert hogyha a szereplők úgy viselkednek, akkor az általában meg is szokott valósulni. És ezért mondom, hogy minden a bizalomra épül, hogyha az emberek tényleg bíznak egy stabil gazdasági rendszerbe, akkor az úgy meg tud valósulni. Szóval én híve vagyok annak, hogy egyrészt, hogy bevezessük az eurót, annak vannak bizonyos előfeltételei. Egyrészt stabilizálni kell a gazdasági környezetet, infláció, árfolyam, stb. Ezeket csináljuk mind meg. Ez abszolút Magyarországnak az érdeke. Ugyanakkor azt is mondom, hogy a döntést, hogy most akkor be is vezessük az eurót, azt majd akkor kell szerintem meghozni, amikor már stabilizáltuk a dolgokat. Mert simán benne van a pakliba, hogy azt mondjuk, hogy igen, vezessük be az eurót, és akkor ezzel feladjuk ezt a monetáris gazdaságpolitikai eszközt, ugyanakkor meg hosszú távon, vagy más oldalról pedig felelősségteljesebben kell majd bánnunk a saját gazdaságpolitikánkkal, mert nincs meg az a plusz rugalmasság. Hogyha megnézzük a cseheket, náluk többnyire stabilizálták az árfolyamat. Az elmúlt
14 évben kb. 0 vagy 1%-ot változott a koronának az értéke az euróhoz képest. Ugyanez az idő alatt a forint 49%-ot gyengült. Szóval ez a példája annak, hogy felelőtlenül bánnak a devizával. Hogyha mi stabilizáljuk, akkor utána mélyen magunkba kell nézni, hogy akarunk-e élni ezzel az eszközzel a jövőben, vagy nem. Az egy későbbi döntés lesz. Összességében én ettől függetlenül, mivel beléptünk az Európai Unióba, előbb-utóbb én is híve vagyok annak, hogy vezessük be, de nem biztos, hogy jó, stabilizáltuk akkor azonnal. Még egy példát akartam mondani, hogy deviza, igen, meg hogy gyengülés. Gazdaság oldalról azt kell tudni, hogy hogyha gyengül a deviza, az általában jó az exportnak, és nagyon sokan, Magyarország is egy ilyen exportorientált piac, nagyon sokat termelünk külföldi piacokra. Ez azért van, mert hogyha nem tudom, kerül nekem valami 100 egységbe előállítani, és külföldön el tudom adni 110 egységért, akkor van 10 egység hasznom. Cserébe, hogyha gyengül a forint, és hirtelen 100 egység helyett már csak 90 egységbe kerül előállítani ugyanazt a terméket, akkor külföldön vagy nagyobb a nyereségem, vagy olcsóbban tudom eladni, versenyképesebb az áram. És igen, őszintén szólva, hogyha egy exportorientált ország akarnánk maradni, akkor ez valahol egy racionális lépés. Ugyanakkor meg fontos azt tudni, hogy azt a sok terméket, amit előállítunk, azt magyar emberek állítják elő, magyar fizetést kapnak, és a magyar embereknek gyengült 49%-ot 15 év alatt a fizetésük. Mármint, hogy csak a forint. Persze közben emelkedtek a bérszintek, de a kormány gyakran szereti azt mondani, hogy jaj, hát a minimálbér még 2010-ben ennyi volt, ahhoz képest most ennyi. És tény, hogy nagy ugrás, de hogyha figyelembe vesszük azt, hogy abból mit lehet megvenni, egyrészt az inflációt figyelembe véve, másrészt az, hogy külföldön már gyakorlatilag megfizethetetlen egy külföldi nyaralás, már egy magyar is lassan, nem hogy egy külföldi, de hogy teljesen más képet fest így az egész. Volt még egy olyan is, hogy GDP növekedés, meg hogy ebből máshol részesülnek az emberek. Erre is ki akartam gyorsan térni, hogy ja igen, meg hogy te úgy értékelted, hogy ahhoz, hogy valakik nyernek, valakik veszítenek. Ahhoz mindenképpen ki akartam térni, mert alapvetően, hogyha én, nem tudom, kivágok egy fát, és faragok valamilyen menő figurát, és azt utána eladom valakinek, akkor valaki kapott egy figurát, én meg remélhetőleg kaptam pénzt, összességében csökkent az erőforrás egy fával, de hogyha felelősségteljesen csinálom, akkor azt elültetem, és remélhetőleg csak 10-15 évente vágok ki egy ilyet. Lényeg az, hogy igen, van mindig a gazdaságon belül egy ilyen átrendeződés és egy átcsoportosítás A-ból B-be, B-ből C-be, stb. De ezzel párhuzamosan mindig történik egy értékteremtési folyamat is. És míg én is híve vagyok annak, hogy az a belső átértékelés az a lehető legigazságosabban történjen, és fontos, hogy a megfelelő, szóval mindenki, aki munkát tett egy adott projektbe, ne legyen kizsákmányolható, és megkapja a neki járó juttatásokat. Ugyanakkor meg ez nem egy zero-sum game, ahogy szokták mondani, mert közben összességében nő a gazdaság, és értéket teremtünk folyamatosan. Fontos, hogy a belső átrendeződésre figyeljünk, és még én is korábban mondtam, és én tényleg egy ilyen szabad, versenyes, piacorientált személy vagyok. Tény és való, hogy a mostani kormány annyira ellehetetlenítette a szakszervezeteknek a működését, hogy gyakorlatilag ez látszódott a tanársztrájkoknál is, meg egyéb alkalmakkor is volt már rá példa, de gyakorlatilag, hogyha vannak alkalmazottak, akik közösen próbálják az érdekeiket érvényesíteni, ennek a kommunikációs csatornának a hatékonysága teljesen megszűnt, és emiatt is lehet az, hogy az átlagjövedelmek olyan alacsonyak, amilyenek. Persze ez segít abban, hogy külföldi vállalatok idejöjjenek és vállalkozásokat alapítsanak, de nem segít abban, hogy a magyar alkalmazottak megtakarításokat építsenek ki. És akkor ők dönthetik el, hogy azt mondjuk elfogyasztják, vagy ingatlanokat vesznek belőle, vagy amit szeretnének, vagy vállalkozásokat fejlesztenek, mert bocsánat, utolsó például régóta beszélek. Tök érdekes volt
nézzék azt, hogy mi határozza meg a sikeres vállalkozásokat, és hogy nem tudom, oktatás, vagy jó helyen, jókor, fene tudja micsoda. És azt mutatta ki, hogy igazából az határozza meg a sikeres vállalkozásokat, hogy előtte volt 2 vagy 3 vállalkozás, ami becsődölt, és a harmadik, negyedik jött össze sikeresnek. Na most ahhoz, hogy ez megvalósulhasson, ahhoz kell az embereknek egy akkora megtakarítási réteg, hogy 3 vagy 4 vállalkozás először csődbe tudnak vinni. Őszintén szóval jelenleg nagyon sokunknak egy vállalkozáshoz sincs elég megtakarításunk, nemhogy 3 vagy 4-hez. És emiatt húzom nagyon a számot, és vagyok mérges a kormányra, hogy ennyire elértéktelenítette a forintot, és ennyire a külföldi bejövő vállalkozásokra építünk, mert tény, hogy hatékonyak, de hosszú távon az lenne a cél, hogy az itteni vállalkozások emelkedjenek ki olyan szinten, hogy megállják a helyüket. És az meg akkor lehet, hogyha az itteni embereknek van annyi megtakarításuk, amihez viszont elengedhetetlen az, hogy legyen olyan bérszint, ami ezt lehetővé teszi. Na mindegy, ez mindig egy ilyen sok mellékhatással bíró rendszer ez az egész gazdaság, de hogyha egy ilyen irányba el kellene tolni az egészet, akkor mindenképpen az lenne, hogy ahelyett, hogy egy ilyen összeszerelő üzem maradunk, mert az összeszerelő üzemeknél mindig az nyer, aki a legolcsóbban dolgozik, és az hosszú távon nem éri el a korábban említett célokat. Jó lenne, hogyha úgy felnőnénk a feladathoz, gazdaságilag is, és akkor tényleg támogatnánk azt, hogy magyar vállalkozások jöjjenek létre, ők helyben tudjanak hatékonyság alapján, és nem politikai bekötöttség alapján növekedni, terjeszkedni, és idővel kilépni az európai piacra is, hogy ott is ismerjék a versenyképes, profi magyar termékeket. Téged hallgatok, az jutott eszembe egyrészt, hogy tényleg közérthetően beszélsz a gazdaságra, hogy az hogy működik, még én is értem, de valahogy azt szűrtem le, hogy igazából ahhoz, hogy ez egészségesen és jól tudjon üzemelni, az konszenzuson kell, hogy alapuljon. Tehát, hogy vagy van megegyezés, és az a fajta bizalom, amiről persze megbízunk, hogy abban a pillanatban torzul, hogyha ezt valaki így nyomja, mint a süket az ólajtót. És mint azt érezném, hogy nálunk gyakorlatilag ez a nyomás alatt működik ez a dolog, és minden nyomás alá helyezett tárgy az torzul. Amúgy is kaptam kérdéseket is, és pont az egyik kérdés erről szólt, hogy piaci verseny, vagy az állam szóljon bele, és igen, itt is ez a torzulás, ez így van. Azt kell tudni, hogy a kormányhoz közeli cégek vesznek részt állami közbeszerzéseken, az olyan szinten torzítja az egész piacot, mert hogy egyrészt sokkal drágában csinálják meg, ami az adófizetőknek ugyebár rossz, drágább, elvesz pénzt sok másik területtől. Viszont az is fontos, hogy mivel ezek a kormányhoz köthető cégek akkorára nőttek, gyakorlatilag minden egyéb alvállalkozót, vagy építőt, vagy bármi egyebet elszipkáznak a piacról. És egy olyan vállalkozó, aki szimplán piaci alapon szeretne működni, már nem talál alkalmazottat megfizethető áron, mert gyakorlatilag elszívja ezeket az olyan vállalkozások, akik csak közbeszerzésen torzítás hatására tudnak fennmaradni. Szóval igen, egyáltalán nem fenntartható hosszú távon. Igen, de ez a jövőre nézve és a kormányzásra készülve az a forrás, amivel most ők rendelkeznek, és amit visznek haza szépen, és azt ugye egyrészt az egy cél, hogy valahogy visszaszerezni abból, de hát nincsenek kétségeim. Itt minden törvényes, tehát hogy ez nem lesz olyan egyszerű, hogy tudjuk, hogy loptad, add vissza. Nem, azt mondja, én ezt nem loptam, mert ezt törvényesen csináltam. Tehát, hogy nem félünk-e tőle, vagy azzal a kockázattal is számolunk-e, hogyha, és ez így lesz, jön a Tisza kormány, akkor lesz ellenében egy olyan hihetetlen gazdasági tömb, aminek ugyanúgy megmaradnak a cégei, megmarad az építőipar, lásd Dubaj, hát ez mit kell csinálni, honnan lesz pénz, ha építünk valamit betonba gyorsan, mert abból ki tudjuk szedni, hogy azzal mit lehet kezdeni. Arra van-e terv, vagy van-e elképzelés?
azon túl, hogy vegyük vissza, mert ez szép, meg ez lenne a cél, de ezt nem fogják rögtön odaadni, hogy tudunk, tehát mi a mi trambulinunk? Kettő részre bontanám az egészet. Az egyik az, hogy ha ezek a felfújt vállalkozások tényleg hatékonyan tudnának működni, akkor a közbeszerzések nélkül is megállnák a helyüket. Ergo egy kormányváltás után ugyanúgy tudnának működni a piacon. Viszont, mivel nem működnek hatékonyan, tény, hogy az elején lesz egy küzdelem kvázi, de ők alapvetően nagyon nehéz döntéseket kell majd, hogy hozzanak, hogy átálljanak erre a piaci működésre, mert mi egy sokkal transzparensebb közbeszerzési folyamatot vizionálunk, és alapvetően ott a legversenyképesebb, a legjobb ár, vagy a legjobb minőségű termék fog majd nyerni, szóval itt csak a politikai bekötöttség alapján már nem nagyon lehet mozgástér valakinek. Illetve a harmadik kérdés is pont ez, hogy hogyan lehet visszaszerezni a már ott lévő összegeket. Na most fontos tudni, hogy ezek azok a stratégiai témák, amelyeket a legnagyobb titokban tartunk, pont amiatt, mert hogy még egy embernek is mondjuk fél nap, egy nap elmenekülni az országból, pénzt mozgatni néhány kattintás alatt megvan. Tényleg a tőke az elképesztően gyorsan tud mozogni. Részben a forint árfolyamnak a mozgása is, az ezt leköveti, Orbánék tesznek egy bejelentést, és akkor rögtön mozoghat a forint, mert az alapján igenis emberek vagy tőkét hoznak, vagy tőkét menekítenek az országból. Pont emiatt kell számítani arra, hogy ahogy te is mondtad, minden, amit eddig csináltak, az törvényes. Vannak nemzetközi példák, hogy hol ütköztek hasonló akadályokba. Nálunk gyakran felmerül egy olyan morális kérdés is, hogy csak azért, mert ők mindent jogilag helyesen csináltak, mi attól függetlenül élhetünk ugyanolyan eszközökkel, annak ellenére, hogy hosszú távon nem vezet jóra, mert hogy csak azért, mert ők csinálták, mi csináljuk, és akkor egy későbbi kormány is ugyanezt megtenné. Alapvetően mi annak vagyunk a híve, hogy minél több mindent dolgozunk ki morális, erkölcsi szempontból korrekt módon. Így is van mozgástér, de rugalmasan kell kezelni a helyzetet. Konkrétumokat nem akarok mondani, de nagyon sok múlik azon, hogy milyen helyzet áll fel majd a választások után. Szóval van egy szenáriónk egy szimpla többségre, van egy teljesen másik szenárió kétharmad esetén. És emiatt van az, hogy feszíteni akarjuk ezt az egészet, amíg lehet. Emlékszem, ezt sokan mondják, hogy most már egy domináns párt vagyunk gyakorlatilag a közvéleménykutatások 10 sziget létszám segítségével, és igen, ez így van. Ugyanakkor én emlékszem, hogy amikor kitört a kegyelmi botrány, volt Péternek az interjúja, és egy héttel később volt az influencer tüntetés, és közülük páran bementek az ATV-be, és kérdezték tőlük, hogy de hát miért csináljátok ezt az egészet, és emlékszem, hogy Potyondi Edina volt az, aki mondta, hogy minthogyha most megjelent volna egy rés a pajzson, és amíg az a rés ott van, ők ezt feszíteni akarják. És azt kell tudni, hogy bármennyire is nagyon sok minden történt az elmúlt egy évben, és lehet mondani, hogy egy magabiztos pozícióban vagyunk. Mi ugyanazzal az intenzitással dolgozunk, mint gyakorlatilag, hát én március vége óta vagyok az egészben, de tényleg ugyanaz az intenzitás megvan, hogy látunk egy rést a pajzson, és amíg az ott van, azt feszíteni kell, amíg lehet, mert több ilyen történelmi lehetőségünk biztos, hogy nem lesz. És igen, mindezt azért akartam mondani, mert hogy előtte miről beszéltem? Pénz... Igen. A börtönben üresek. Igen, szóval fontos az, hogy az intenzitás megvan, dolgozunk rajta, de egyszerűen vannak olyan dolgok, szerintünk se fogjuk tudni az összes pénzt visszaszedni. Főleg azért, mert nagyon sokat külföldre menekítettek, vagy ami még pofátlanabb, hogy elköltöttek. De ettől függetlenül én továbbra is optimista vagyok a digitális gyóntatószékben, mert hogy ott tényleg ezt egy ilyen dominóként kell elképzelni, és ott, hogyha elkezdenek egymásra
árulkodni, akkor az beindít egy folyamatot. És én bízom benne, hogy itt nem feltétlenül, főleg, hogyha minden törvényes, akkor van egy olyan rész, ahol határozottan fel kell lépni a jog összes eszközével. De van az a szürke zóna, ahol én is bízom benne, hogy akkor célzottan lehet olyanokat mondani, hogy jó, nem tudom, van itt egy iskola, és hogyha egy magántőke befektető felújítaná ezt az iskolát, és kap egy 5 éves szponzorációt, hogy nem tudom, kiraknak egy táblát róla, bízom benne, hogy így azért ráébrednek a felelősségükre, és lesznek elegánsabb megoldások is. Hogyha nem, akkor a jogi eszközöknek a teljes palettáját kidolgozzuk, és a moralitás aspektusokat szem előtt tartva, de figyelembe majd eldöntjük, hogy melyeket alkalmazzuk. Jó, hát én is azt gondolom egyébként, hogy ha már nincsenek etetve, már akkor egyel beljebb vagyunk. Tehát, hogyha nem annyi pénz folyik el arra felé, amerre most, akkor már többet tudunk. De... Bocsánat, csak annyit, hogy mi is, amikor csináljuk a költségvetési becsléseinket megtervezzük, hogy nézne ki ideális esetben egy felelősségteljes költségvetési struktúra, akkor mindig az egyik legnagyobb kérdés, hogy jó, hány százalék megy el korrupcióra, amit meg fogunk szüntetni persze. És ezek tényleg csak becslések, és meglepő módon sok kutatás van erre, de végső soron gyakorlatilag a GDP-nek az olyan 3-4%-áról beszélünk éves szinten, és igen, és ami tényleg frusztráló, hogy azóta a magyar GDP gyakorlatilag oldalazik. Szóval Covid óta nem volt nagyon komoly növekedés. Az EU-s források jönnek, de egy idő után el fognak fogyni, és tényleg ilyen szintű korrupcióról van szó, ami mindannyiunknak a hazáját bővíthetné, cserébe nem teszi. Szóval az a 3%, a GDP 3% az jelen pillanatban. Gyakorlatilag olyan 1500-2000 milliárd az egészségügyre költünk körülbelül. Igen. 3%. Igen. Azért az valami őrült nagy összeg. Többet költünk amúgy egészségügyre, jó, de óriási de nem tényleg. És az a durva, hogy mi is látjuk, hogy mennyi területtel kell foglalkozni. Legyen az gyermekotthonok, egészségügy, oktatás. Vannak olyan területek, amit tényleg sok idő még kifejti a hatását, de nem tudom, vasútnál is kritikus dolgok történnek most is, és ez lenne pont egy olyan infrastrukturális beruházás, ami 50 évig ott lesz, bazi nagy megtakarításokat kéne félretenni, hogy ezt meg tudjuk valósítani egyáltalán, és mindeközben ekkora összegek mennek nem megfelelő helyekre. Mondjuk most, hogy a vasutat behoztad a képbe, én ennél vérlázítóbb nyilatkozatot, amit a Lázár úr mondott, hogy hát azért nem fejlesztettük, mert nem tudtuk, hogy szükség lesz rá. Hát én ilyet komolyan, mióta hátul hordom a dolgomat, azóta ilyet nem hallott. Mi az, hogy szükség van rá? Valahol értem a logikáját, de ugyanakkor a gyakorlatban meg egyáltalán nem ezt látjuk. Szóval, ha megnézzük a szállítási költségeknek a hatékonyságát, akkor a legdrágább mindig a repülő, utána a teherautó, utána még olcsóbb a vasút, és a legolcsóbb szokott lenni a vízi szállítás. Konkrétan olyan javaslatok is már voltak, még vizsgáljuk, hogy mennyire kivitelezhető, elviekben más országokban csinálják, de hogy konkrétan, mivel a kamion annyira nem tudom, hatékonytalan vagy drága, olcsóbb azt csinálni, hogy bejön egy kamion egy országba, felrakják ott egy vasútszerelvényre, és átvonatoztatják az ország másik végére. Ez is hatékonyabb lenne, szóval csak azért, mert egy adott recept bevált, nem biztos, hogy hosszú távon is működőképes. És sokkal inkább hosszú távon kéne gondolkodni, főleg, hogyha limitált erőforrásokból dolgozunk. Én annak vagyok a híve, szüleim is gyakran cukkolnak azzal, hogy egy picit idealista vagyok, vagy nagyon idealista vagyok, de én erre kifejezetten büszke vagyok, hogy szerintem fontos, hogy legyen egy egyértelmű, hosszú távú, akár ideális cél,
És az, hogy most itt vagyunk, az már a realizmus. És igen, szembe kell nézni, hogy egy nagyon rossz állapotban vagyunk, de hogyha csak néhány lépést tudunk tenni, akkor az mindenféleképpen a jó irányba történjen meg. És nem biztos, hogy mi fogunk majd oda célba érni, de szerintem felelősségünk, kutyakötelességünk a ránk eső terhet viselni, és jó irányba elvinni a dolgot. Szóval ez ilyen nagyobb beruházásoknál is azt kell nézni, hogy hosszú távon mi lenne a stratégiai érdeke az országnak, és hogyha van egy olcsóbb szállítási módszer, mint például a vasút, akkor ez konkrétan a versenyképességünkre kihat, hogyha tovább húzzuk az elkerülhetetlent. Jó, egy kicsit áttérnék a fővárosi működésre. Ugye most már, hogy úgy mondjam, belaktátok, vagy kezditek belakni azt a közgyűlést, hogy érzed magad? Hogy látod a működését a fővárosnak jelen pillanatban? Kifelé egyrészt az emberek nem is nagyon figyelnek oda, csak az ilyen kiemelt dolgokra, hogy egyébként a főváros működik, hogy csak kifelé látszik ez a nagy bunyó, meg ez a nagy színjáték, amikor jön Alexandra és olyan hülyeségeket mond, hogy lehullik a hajam, és mögötte meg van egy konstruktív működése a fővárosnak, vagy ezt te hogy látod belülről? A legelső közgyűlés példáját hoznám. Ott is gyakorlatilag azt kell tudni, hogy 2019 és 24 között voltak persze előterjesztések. Gyakorlatilag minden főpolgármesteri előterjesztés volt. Az 5 év alatt összesen 9 darab képviselői előterjesztés jött be. Na most, ha jól emlékszem, csak az első közgyűlésre jött 6 vagy 7, illetve azóta általában úgy a főpolgármesteri előterjesztéseken felül jön egy olyan 20-25 képviselői előterjesztés. Na most nálunk ezeknek a kidolgozottsága mindig kérdőre vonható. Én igazából húztam a számot a legelsőnél, mert ott volt egy olyan előterjesztés a Fidesztől, hogy legyen több kuka. És igen, legyen több kuka. De nem volt ehhez csatolva egy költségvetési terv, nem volt ehhez csatolva egy javasolt megvalósítási ütemterv, és tény, hogy a főpolgármesternek óriási apparátusa van, hogy ezeket kidolgozza, de én ebben egy ilyen ördögi kört láttam, hogy a Fidesz tesz egy előterjesztés, hogy legyen több kuka. A főpolgármester megvalósítja, de feltételezzük, hogy drágábban, mint kellett volna. Erről elkezd panaszkodni a Fidesz, és igazából ahelyett, hogy a legelején egy javaslat formájában jobban kidolgozták volna, ez egy ilyen ördögi kört indít be, amiből persze óriási politikai hasznot lehet szerezni, de nem feltétlenül hatékony a budapestiek számára. Összességében amúgy az első közgyűlésen is az volt, hogy jöttek ügyek, bár sok mindennél több információ kellett volna nekünk is, ezt ott szóvá is tettük, de születtek döntések, volt, hogy az egyik oldallal szavaztunk, volt, hogy a másikkal, nekünk tényleg ilyen ügyekmenti szavazás az sokszor fontos, és az egyenlőre többnyire meg is valósult, mondom, így van, hogy az egyikkel, van, hogy a másikkal. És én tök büszke voltam az első közgyűlésre, kicsit hosszúra sikeredett, de basszus, túl vagyunk rajta. Aztán másnap én is elkezdtem nézni az interjúkat, amiket ott a többi képviselővel készítettek, és azért egy picit szíven szúrt. Szóval annak ellenére, hogy született konszenzus, vagy elfogadtunk bizonyos javaslatokat, ahhoz képest mindenki arról beszélt, az összes frakció, hogy hát mennyire működésképtelen ez a főváros, és itt nem lesz semmi elfogadva, és elfogadhatatlan. És tény, hogy vannak bizonyos formai kritériumok, aminek meg kell felelni. Például, hogy kell, hogy legyen egy költségvetés, kell, hogy legyen egy főpolgármester helyettes, akinek a képviselők közül kell jelölnie, vagy képviselők közül kell ezt a pozíciót betölteni. De alapvetően amíg az nincs meg, a város működése ugyanúgy megy tovább, és szerintem az sokkal fontosabb a budapestiek számára, hogy nem tudom, mi lesz most Rákos rendezővel, mint hogy lesz főpolgármester helyettes, vagy nem. És tény, hogy azzal is kell foglalkozni, de ugyanakkor a budapestieket szerintem elsődlegesen az első halmaz érinti. És ott meg igenis van konszenzus, vannak döntések. Bevallom őszintén, én reménykedtem volna, hogy egy kicsit
több egyeztetés van a háttérben. Ez főleg az SMS-nél merült fel, mert ott mi tényleg azt láttuk, becsöppentünk az egészbe, és csak hogy mondjak egy úgy kb. Timeline-t, jövő hét szerdán lesz a közgyűlés. Mi feltölthettünk előterjesztéseket most a héten szerdáig, szóval tegnap előttig. Azokat feldolgozza ilyenkor a főpolgármester, vagy a főjegyző pontosabban, és gyakorlatilag a hivatalos meghívó az ma érkezik meg nekünk. Ilyenkor végig dolgozzuk a hétvégét, felosztjuk magunk között az előterjesztéseket, de ideális esetben az összesbe beleolvasunk valamennyire. Vasárnap este van egy hosszabb megbeszélésünk, amikor átbeszéljük az összeset. Gyakorlatilag hétfő reggel már bizottsági ülések vannak, és nekünk ezeket a tájékozott álláspontokat képviselnünk kell ezeken a bizottsági üléseken. Hétfő reggel, hétfő délután, kedd reggel, kedd délután. Kedd délután 4 óráig lehet beadni módosítási indítványokat. Szóval, ha jön egy előterjesztés, és úgy vagyunk vele, hogy egy kicsi finomítás még igényel, hogyha ezt elfogadnák, akkor meg tudnánk szavazni, akkor ilyen módosítási kezdeményezéseket be lehet adni kedd 4 óráig. Ugyanaz a kedd 4 óráig, ami egy nappal van közvetlenül a közgyűlés előtt. Szóval kedd 4 óráig beadjuk a módosításokat, és általában délután 6-ig feltöltik. Szóval kedd este mindig a Városházán vagyunk, és ahogy töltik fel az összes módosítást, gyakorlatilag ott áll össze a kép, hogy miről fogunk egyáltalán beszélgetni holnap. Úgy nagy vonalakban megvan, de a módosítók nagyon sokszor teljesen megváltoztathatják magának az előterjesztésnek a tartalmát. És akkor általában másnap is korábban szoktunk bejönni, hogy 9-re, amikor kezdődik a közgyűlés, már mindenki tisztában legyen a haditervvel kvázi. Na most én korábban az előző munkámban egy magántőke befektetési alapnál dolgoztam, és ott is egy döntésnek az előkészítése az nem ilyen szűk határidős, de egy hasonló folyamaton ment végig. Viszont ott sokkal előrébb kellett volna a kiindulási pontot megosztani a befektetési bizottsággal. Ott is voltak ilyen finomítási, módosítási javaslatok, és mondjuk volt egy rendes 3 munkanap, mire összeállt a végleges anyag, és akkor utána tudtak róla a tagok szavazni. És normális, a piaci működés alapján ez sokkal hatékonyabb lenne, és nekünk fontos volt, hogy egy ilyen irányba vigyük el a közgyűlést. Ezt sokszor mondtam, hogy mintha korábban ilyen politikai bólogató emberek ültek volna ott, hogy megkapják az utasítást, és igen, szavazunk, és a hatékonyságra ment rá, ahelyett, hogy mindenki átolvasna, és egy felelősségteljes döntést hozna. Mi az SMS módosításra ebbe az irányba akartuk átolni. A Fidesz beadott 7 módosítási javaslatot az SMS-re, és végül ők is, meg a DK-s vagy óellenzékes kombináció is, vagy frakció is leszavazta. Lényeg az, hogy az első alkalommal nem ment át az SMS. És engem például a Fidesz is ellene szavazott, 7 módosítójuk volt, engem kifejezetten érdekelt volna, és én örültem volna, hogyha le tudunk ülni, átbeszéljük azt a 7 módosító javaslatot, hogy jó, melyik az, amihez ragaszkodnak, melyik az, amivel tényleg, hogyha az benne van, akkor ez számukra is egy működőképes SMS lenne. Mert tényleg még 4,5 évig, vagy fene tudja meddig fogunk ezek a működési szabályok alapján közösen dolgozni. De ők ettől teljesen elzárkóztak, és én ez egy picit a mai napig a szívemen viselem, mert hogy tényleg megértem, hogy országos kampány van, és ez nekik most nagyon fontos. Ugyanakkor végső soron a budapestieket kell szolgálni, és a pártnak lehet, hogy fontos az országos kampány, de végső soron mi, mint egyének, képviselők vagyunk itt, akik a budapestieket szolgálják. És szerintem sosem szabad ilyen felesleges csatatereket csinálni. Valaki mondta, és azzal abszolút egyetértek, hogy az a baj, hogyha ők nem ellenfélként tekintenek minket, mert persze nem kell mindenbe egyetérteni, de amikor már ők ellenségként tekintenek, hogy tényleg hajlandóak feláldozni a közgyűlésnek a működését, vagy a budapestiek érdekeit csak azért, mert politikailag ők lehet, hogy jobban jönnek ki belőle, az nem egy olyan hosszú távon ideális állapot, ami szerintem az ország érdekét szolgálná. Hát semmi meglepő
nem hallottam ezzel kapcsolatban. Gondoltam, hogy ez valahogy így működik, hogy fölülírja a józanészt is, a párthűség, meg a kitartás. Bocsánat, csak annyit hadd tegyek még hozzá, hogy szerencsére, szóval igen, annak ellenére, hogy ők az esetek többségében nem elszavaznak vagy tartózkodnak, így is vannak olyan döntések, amik megszavazásra kerülnek. Mi is sokszor velük együtt szavazunk igen. olyan ügyekbe, ami szerintünk is fontosak. Szóval van együttműködés, én csak reménykedtem volna, hogy ez szorosabb lesz. Szorosabb és magasabb. Ugye 10 vagytok a közgyűlésbe. Most ugye mi a 16. kerületi Tisza-sziget augusztus óta ismerjük egymást, ott is összejöttünk, nem tudom én hányan akkor, amikor megalakultunk, 10-valahányan, 10-valahány tök ismeretlen ember leült egymással szemben mosolyogva, és azt mondta, hogy szigetelünk. És azóta ez szerintem egy nagyon jó baráti társasággá is fejlődtünk, jó kapcsolatok vannak, de valahogy így képzelem, hogy ti is bementetek oda, tiszen egymásra néztetek, hogy te ki vagy, szia, szigetelünk? Hogy a egymás közötti kohéziót hogy tudtátok megteremteni, hogy tudtok együttműködni, jó kapcsolatban vagytok-e? Volt egy ilyen aspektusa is, nem fogom tagadni, de az a jó hír, hogy tényleg, mivel nem politikusok voltak, hanem piaci szakemberek, tényleg nagyon hamar kialakult egy bizalom egymás iránt, vagy egy tisztelet egymás iránt, hogy mindenki ért a saját szakterületére valamennyire. És pont emiatt nálunk is vannak olyan kollégák, akik inkább kultúra irányba szakosodnak, inkább városfejlesztés vagy közlekedés, inkább a vállalatok működésére, vagy a költségvetésnek az elemzésére. Lényeg az, hogy próbálunk a saját piaci tapasztalatainkra hagyatkozni, ezek fényében felosztani a munkát, és nem tagadom, vannak olyan szóval, mivel én koordinálom a munkacsoportokat is, sokszor hozzájuk is fordulunk segítségért, akik mind önkéntesen segítenek nekünk, szóval óriási hála nekik is. De lényeg az, hogy mindannyian érezzük leginkább az egésznek a felelősségét. Én ezt is mondtam már másoknak, hogy én nekem van cirka 30 évem a nyugdíjig, és nem szeretném mindazt a 30 évet politikával tölteni. Mondjuk a felét hajlandó vagyok ezzel eltölteni, és az is sok idő, de utána én ideális esetben visszatérnék a piaci szférához, és nekem is vannak anyagi céljaim, őszintén szólva, hogyha valaki becsületesen akarja csinálni a politikát, akkor itt nem lehet azokat megvalósítani. Szóval cserébe itt egy projektként tekintek erre, maximalizáljuk az értékteremtést, és akkor utána remélhetőleg még nem változik annyit a pénzügy szakma, hogy ne tudjak visszatérni. Viszont pont ebből fakadóan, mivel mindannyiunknál van egy ilyen értékteremtési szándék, ezért van, hogy nem értünk egyet dolgokba, de egyáltalán nem az van, hogy erőből lenyomjuk az akaratunkat a másiknál, hanem fontos az, hogy valamennyire közösen konszenzus alakuljon ki, mert hogy közösen képviseljük ezt, ami... Szóval igen, van a Tisza párt, de ugyanakkor szerintem ez az egész egyben egy óriási civil kezdeményezés, ami kb. 1 év alatt alakult ki. És nekünk nagyon fontos az, hogy mindannyian az egyéniségeinket, a piaci szaktudásunkat tudjuk ott kamatoztatni, és ezt be is mutassuk az embereknek, hogy nem azért, hogy azonosuljanak velünk, inkább az, hogy elhiggyék azt, hogy ezt ők is meg tudják csinálni. Mert nagyon sokan tényleg így az elmúlt 14 év alatt kiábrándultak úgy a politikából, hogy minek, és hogy nem érdemes ebben részt venni, és fene tudja, hogy lesz vége az egész történetünknek, de én is olyan vagyok, hogy na, azt majd később elmondom, de hogy én úgy gondolom, hogy az lenne a cél, hogy a szigetek, vagy úgy a fiatalok, vagy bárki aktívabban egyrészt kövesse a politikát, hogy számon kérjen bizonyos dolgokat a kormánytól. Másrészt, hogyha érez tenni akarást, értékteremtési vágyat, hogy szolgálja a közösségét, mert tényleg fontos az a szó, hogy szolgálni kell szerintem, akkor vegye a bátorságot, és itt nem egy karrierként kell erre tekinteni, szerintem, hanem vállaljon be 4 évet, 5 évet, fene tudja mennyit, és ami kifér a csövön, addig adjon bele mindent.
Én azért is mondom azt, hogy nem minden akarok nyugdíjba vonulni, mert nagyon érezzük azt a felelősséget, és én nem tudom elképzelni azt, hogy 50 évesen ugyanilyen intenzitással dolgoznék, mert most tényleg nagyon sok áldozatot igényel családtól, szabadidő, stb. És az egész család ezt most boldogan megteszi, mert érezzük a ritka történelmi pillanatot, de ideális esetben remélem az, hogy 10-15 év múlva már megváltozik az átlagembernek a gondolkodása, többen bátrak lesznek, akár részt vesznek ebbe az egész folyamatba, és akkor már nem, szóval én előbb állnék fel, mert nem akarok olyan, vagy nem tudok olyan intenzíven dolgozni, mint amennyit ez az egész munkakör igényelne, mint hogy bebetonozzam magamat egy pozícióba. És visszatérve arra, amit mondtam, hogy mik a célok, én nem egy vaskos pénztárcával, hanem azzal, hogy a végén a tükörbe tudjak nézni, és a korábban említett idealizmus az valamennyire megmaradjon. Mert én is tudom, hogy gyakorlaton keresztül az valamennyire korcsul, de pont ezzel, hogy korlátozza az ember az idejét, szerintem meg tudja tartani azt az idealizmust, illetve nekem van egy nagyon-nagyon határozott, fekete-fehér, szóba se jöhet bármi más elvem, ami a korrupciót illeti. És emiatt is mondtam, hogy én se tagadom, nekem is vannak anyagi céljaim, de mivel lesz utána még remélhetőleg 15 évem, ami alatt meg tudom valósítani azokat az anyagi célokat, itt tényleg tisztán abszolút az értékteremtésre tudok koncentrálni, és az bennem se okoz semmilyen értékrendbeli konfliktus, mert tudom, hogy utána még lesz lehetőség bőven. Akkor nem csodálom, hogy úgy néznek rád ott a közgyűlésben a másik oldalon, meg rátok, hogy hát ezek normálisak. Hát nem így lett kitalálva a rendszer. Egyébként ehhez kapcsolódóan én akkor tettem le teljes bizonyossággal magam a Tisza mellé, amikor azt mondta Péter, hogy 2 ciklusig lehet valaki miniszterelnök vagy vezető pozícióban, azt mondta, hogy igen, ezzel olyan szinten értek egyet, és követelem, hogy akkor azt mondtam, hogy akkor itt vagyok én is. Egyébként ugyanolyan idealista vagyok, mint a kollégáim azt szokták mondani, hogy te vagy az utolsó naíva Budapesten, basszus. De akarok hinni az emberbe, és igenis idealista vagyok, és ez például egy nagyon követelendő dolog, hogy ne lehessen megbolondulni, mint vezető. Ezzel abszolút egyetértek. Tényleg van sajnos a politikában egy olyan, hogy a győztesre való hajlás, és mindig, hogyha valaki megszerez egy pozíciót, akkor utána, mivel ismert a neve, könnyebb azt megtartani. Ettől függetlenül, hogyha tényleg hosszú távon az ország érdekét nézzük, ahogy mondtam korábban, az intenzitás az egyik aspektus, viszont mindig egy újabb és újabb világban élünk, kellenek új ötletek, kell a friss vér, kell a felfrissülés, és szerintem egy ilyen rendszer azt tudja garantálni, hogyha maximalizálva van mondjuk egy miniszterelnöknek a ciklusszáma. Hát igen, mert akkor nem azért görcsöl, mint malac a jégen, hogy újra megválasszák, hanem hogy be tudja teljesíteni azt, amit vállalt. Egyébként, amikor bekerültél ebbe az egészbe, és arról nyilván volt egy elképzelés, nyilván megbeszélte a családdal, a feleségeddel, hogy egy kisgyerek mellett, akkor te most ebbe beleszám, hogy az történik, vagy azt érzed, amit gondoltál, hogy majd fog történni veled, vagy nem? Mondtam korábban, hogy ezt majd később elmesélem, és szerintem lehet, hogy most van az ideje. Szóval nekem, ahogy mondtam, 23-ban született a kisfiam, és az ember a saját céljait felépíti, a saját környezetét kialakítja, viszont amikor már a saját gyerekére tekint, bármennyi is mindenki tehetségesnek tartja a saját gyerekét, hogyha statisztikából indulunk ki, valószínűleg átlagos lesz. És hogyha az átlag életszínvonalat nézzük Magyarországon, nem a legígéretesebb.
És pont ebből fakadóan a kedves kolléganő is, aki bemutatott, mondta, hogy nekem van egy nemzetközileg elismert pénzügy kvalifikációm, ez nagyon sok külföldi ajtót megnyitott nekem is, és én 2024 elején a 2024-es célok közé azt írtam, hogy egy munkahelyváltást akarok, mert 5 éve voltam annál a cégnél, és én ezt a váltást külföldön képzeltem el. Most a váltás megtörtént, nem úgy, ahogy elképzeltem. De igen, szóval én a legelső találkozómon Péterrel is, március végén, ott mondtam neki, hogy nekem folyamatban vannak interjúk, viszont amíg itt vagyok, segítek, amiben tudok. És az tényleg egy nagyon kezdetleges állapotként képzeld el, vagy képzeljétek el, ott nem volt ilyen nagy terv, nem volt óriási struktúra, gyakorlatilag, hogyha láttunk egy problémát, akkor egymásra néztünk 5-en, hogy jó, ezt ki fogja megoldani, és jó, te, okés. És nem volt szakértelem, csak mindenki érezte azt, hogy van egy probléma, meg kell oldani. Gyakorlatilag az egész szakpolitikai struktúrát és a 65 munkacsoportot az ugyanígy dolgoztuk ki. Egyszerűen nem az, hogy ez biztos a jó megoldás, de legyen egy kezdőpont, és akkor maximum később bejön egy szakértő, aki tovább finomítja. És ugyanezzel a kísérletező, improvizatív hozzáállással hoztuk le ezt az egész évet. Ezt pont írtam az egyik Facebook posztomban ilyen évértékelőként, hogy ez nem volt megtervezve, ez csak olyan nagyon szerencsés és tehetséges embereknek a összejövetele volt, akik végig improvizáltak. És szerintem ez adja pont a hitelességünket sok szempontból, hogy nem tervezünk meg egy ilyen több hónapos kampányt, aminek a végén van egy beszéd. Péter nagyon sokszor aznap reggel írja meg a beszédeit. Nálam is 10 sziget találkozóknál sokszor van, hogy kérdezik, hogy elküldjék előre a kérdéseket. Én mondom, hogy nem, mert szerintem pont ez adja a hitelességet, hogy lehet, hogy nem mindig a legjobb választ adom, de legalább szívből szól, improvizálok, és tudjátok, hogy amit mondok, az abban az esetben tényleg úgy gondolom. Visszatérve az eredeti helyzetre, szóval igen, ott gyakorlatilag egy olyan mentalitás volt, hogy feladat van, látjuk az értékteremtést, segítünk, amiben tudunk. Az április 6-ai Kossuth Lajos téri tüntetés volt nekem az első nagyobb eseményem. Ott még, nem tudom, 5-6 napja dolgoztam együtt a többiekkel, és mondtam, hogy persze van szabad kapacitásom, elmegyek a tüntetésre, hogy ilyen sárga mellényesként egyrészt zászlókat celluxozunk, meg koordináljuk, vagy terelgessük a tömeget. Feleségemnek akkor is mondtam, hogy nyugi, ez egy kivételes hétvége lesz, utána vissza minden a régi kerékvágásba. Viszont utána felmerült az országjárásnak a feladata, és én már akkor is gondolkodtam rajta, hogy lehetne ezt jól megcsinálni, szóval én elvállaltam ennek a szervezését. Gyakorlatilag Békés megyét, ami az első volt, azt egyedül telefonáltam végig a helyi segítőknek a segítségével, viszont utána pedig mentünk tovább, azt hiszem, már nem is emlékszem a sorrendre. De a lényeg az, hogy nagyon hamar kialakult egy csapat, és úgy már sokkal könnyebb volt, de én vezetési stílus, de én amúgy is olyan vagyok, hogy én szeretek mindig nagyon sok felelősséget magamra vállalni, hogy átlássam a rendszereket, és amikor látom a hiányosságokat, és hogy mi mekkora teher, arra formálni később egy csapatot, és akkor így alakult ez most is. Az első hét az nagyon intenzív volt, utána egyre kevesebb, és akkor végül jól beindult egy rendszer, és gyakorlatilag itt már április végénél járunk, amikor Péter felvetette a kérdést, hogy budapesti lista. És akkor visszatérve arra, hogy olyan volt, ahogy elképzeltem, én odáig gyakorlatilag nem képzeltem el semmit. Mármint, hogy egy értékteremtési folyamat van, hiszek abban, amit csinálunk, minden, amit Péter mondott, ez a nem szélsőségek, meg nem populizmus, hanem mindig valamilyen racionális, kompromisszumkész közép megoldást találni, az nekem nagyon szimpatikus volt. És amikor felvetette azt, hogy budapesti lista, akkor volt egy nagyon hosszas elbeszélgetésünk a feleségemmel, mert volt egy elképzelésünk a következő szakaszról az életünkben, hogy külföld, annak vannak bizonyos anyagi előnyei, viszont úgy voltunk vele, hogy pont, hogy mivel
mi amúgy is ezt a lépést akartuk meghozni. Nekünk nincs annyi veszíteni valónk, mert mivel hogyha az egész szétesik, akkor ugyanúgy valószínűleg sajnos, de hogy külföldön képzelném el a következő szakaszt. Volt, vagy van valamekkora megtakarítási réteg, nem hónapról hónapra élünk, ebből fakadóan, mivel tudunk nagyobb kockázatot vállalni, pont ki is mondtuk, hogy akkor felelősségünk is ezt vállalni, és nagyon sokan mondják azt, hogy mennyire bátor, de szerintem szerencse és külső adott vagy lehetőségeknek az összejövetele, hogy én ezt meg tudtam egyáltalán csinálni, és biztos, hogy nem én csinálom a legjobban, de amíg itt vagyok, addig én próbálok értéket teremteni úgy, ahogy látom, vagy jónak látom. Nem pont olyan, ahogy elképzeltem, a korábban említett példa miatt én is gondoltam, hogy ha leülünk mondjuk fideszesekkel, vagy bárkivel egyeztetni, akkor ott is lesz egy hasonló értékteremtési szándék. Nem mondom, hogy nincs, vannak olyan képviselők, akik én úgy látom, hogy felelősségteljesebbek, de van egy olyan réteg, aki határozottan csak a győzelem minden áron. És szerintem az hosszú távon nem jó az ország számára, a főváros számára sem. Szóval úgy gondolom, hogy eddig többnyire mi az, ahogy elképzeltem az egészet, többnyire az, hogy meg tudom tartani azt az idealizmust, amit mondtam az elején. Gyakorlatban persze látom, hogy itt vagyunk, de azt a célt, azt még egyáltalán nem vesztettem el, és amíg az ott marad, én úgy gondolom, hogy büszke leszek a munkánkra. Jó ezt hallani. Mielőtt rátérnénk az esetleges kérdésekre, hogyha vannak, és írásba is kaptál 3 kérdést, amire meg kellene felelni. Nekem egy kérdésem lenne még, hogy mondtad, hogy ebből a 30-ból mondjuk 15-öt rászánsz erre a bulira, ami itt egy ilyen országépítésnek tűnik, vagy hogy ha most megkérdez, vagy 15 év múlva én már nem fogom tudni megkérdezni, mert akkor már hamut is mamunak fogom mondani, de vannak itt tanúk, akkor majd 15 év múlva visszatértek rá. Hogy képzeled azt, hogy milyen országot fogsz itt hagyni? Nem feltétlen itt hagyni, most nem a külföldre célzok, hanem hogy kiszállni a buliból, hogy milyen országot szeretnél itt hagyni, és hogy látod, hogy milyen lesz az? Ez egy jó kérdés. Azért, mert hogy megpróbálok nem túl hosszú történetet adni, de tényleg szeretném, hogy megértsétek a gondolkodásomat. Én az előző munkáimen, ahogy mondtam, magántőkebefektetési alapnál dolgoztam. Én nagyon élveztem azt, hogy nagyon sok különböző szektorba tudok felszínesen beletanulni, és sosem leszek az adott területnek a szakértője, a mestere, de annyira rálátok, hogy felismerjem a piaci trendeket, és kvázi egy felelősségteljes befektetői döntést tudjak javasolni a befektetői bizottság számára. És ugyanezt a mentalitást próbálom alkalmazni részben a szakpolitikai munkacsoportoknál. Én kifejezetten élvezem azt, hogy nem értek annyira az egészségügyhöz, de itt valamennyire ráláthatok ezekre a területekre is. Előző munkájámból az energiához félig meddig, de azon belül is nagyon sok új területet tanul az ember. Gazdaság is hazai pálya félig meddig, de ott is bőven van mit tanulni. Szóval én nagyon élvezem azt, hogy sok területre látok rá, mármint hogy úgy, hogy a szakértők tesznek nekünk javaslatokat, és nagyon jó beszélgetéseket tudok velük tartani. De az, hogy kiemelni egy-egy területet, hogy mi lenne az, amit mindenképpen ott szeretnék látni, az bevallom, az nekem nehéz. Én nagyon örülnék annak, hogyha az átlag magyarok ne lennének annyira kicentizve, hogy legyen valamennyi puffer számukra, hogy tudjanak megtakarítani, saját céljaikat megvalósítani. Lehet az egy világkörüli utazás, vagy az, hogy vegyünk a gyerekeknek, az unokáknak egy lakást, vagy az, hogy beindítani egy saját vállalkozást. Én úgy gondolom, hogy az emberi kreativitás az tényleg határok nélküli, és inkább erőforrások kellnek ahhoz, hogy ezeket meg lehessen valósítani. Én sosem szeretem azt, hogyha valaki mondjuk a családtól, vagy szülőktől, vagy örököstől kap egy rakatnyi ingyen pénzt. Én annak vagyok híve, hogy sokkal finomabb egy célnak a megvalósítása, hogyha mi magunk dolgoztunk meg érte. Pont ebből fakadóan
én is egy olyan rendszert szeretnék, ahol a mindennapi ember magának meg tudja teremteni azt a egzisztenciát, megtakarítást, hogy ezeket a saját célokat nem is az, hogy megvalósítsa, de legalább hagy próbálja ki, hagy fusson neki. Az, hogy nagyon sokunknak álmaink vannak, és még ki se próbálhatjuk, azt szerintem a legnagyobb arconköpése a társadalomnak. Tudnék mondani itt ilyen arányszámokat, hogy hány évnyi átlagbér kell ahhoz, hogy egy átlagos budapesti lakást megvegyünk, mert a lakhatási válság az tényleg nagyon extrém kezd lenni. Tudnék mondani olyan példákat, hogy az egészségügynél mi is azt látjuk, hogy gyakran felmerül egy kérdés, hogy magán vagy állami, de őszintén szólva, amikor ennyire sokan kényszerülnek az államira, akkor hogy merülhet fel egyáltalán az, hogy hosszú távon egy magánra építenénk? Lehet, hogy megvan az a felső réteg, akinek ott lehetnek a plusz szolgáltatások, de sajnos a társadalomnak a 80%-a, hogyha nem még több, az állami egészségre hagyatkozik, és azt kell megerősíteni, és egy olyan rendszert kell kialakítani, hogy az átlagos házi orvos nem már nyugdíjkor fölött legyen, mert sajnos ez van. Illetve, hogy a betegellátása olyan legyen, hogy inkább a sorban állásról szól, hanem mindenki kapja meg a szükséges segítséget. Nálunk is volt a családban jó pár rossz történet. Oktatásnál ne az legyen, hogy tanároknak a fizetései azok olyanok, amilyenek, és ez is, szóval aki tanár és megteheti, az kivéve, hogyha nagyon szereti a szakmát, de ő egy másik pályát választ. És szerintem ez az egyik legfontosabb feladat, főleg, hogyha hosszú távú, visszatérve, gazdasági növekedésről beszélünk, mert a hiányzó elem, vagy amit végtelenség lehet növelni, az mindig az innováció. Ahhoz viszont tényleg kell egy bazi erős oktatási rendszer, egy kreatív gondolkodás és egy önbizalom, hogy a fiatalok meg tudják valósítani a céljaikat, hogyha kattognak egy problémán. Amúgy én összességében azt hiszem, ez fontos tudni, hogy igen, hogyha megnézzük az egyfőre jutó Nobel-díjakat, és az egyfőre jutó aranyérmek számát, akkor egész jól állunk. Szóval, mintha egy kifejezetten tehetséges nemzet lennénk, csak sajnos a Nobel-díjak azok nem Magyarországon belüli munkáért lettek elnyerve, illetve az élsportolóink, az olimpikonjaink sem Magyarországon edzenek már, annak ellenére, hogy bazi sok pénzt költünk az élsportra. Szóval, mintha az alapanyag ott lenne nálunk, de nagyon sokszor tapasztaljuk azt, főleg, hogyha történelmi kontextusba helyezzük, mert nagyon érdekes, pont 2026-ban lesz a mohácsi csatának az 500 éves évfordulója. És Mohács óta van az, hogy előtte is voltak kihívások, újak voltunk itt a Kárpát-medencében, kihalt az Árpád-ház, de valahogy mindig meg tudtuk oldani, de Mohács óta van az, hogy vagy lejtmenetben, vagy amikor vannak ilyen felemelkedések, gondolok itt a reformkorra, dualizmusra, stb., azt is, mintha így visszanyomták volna. És fontos tudni azt is, hogy 500 év múlva is, ugyanúgy, ahogy mi visszanézünk Mohácsra, 500 év múlva is visszanézhetnek erre az időszakra, és hogyha tényleg jól, felelősségteljesen építkezünk lépésről lépésre, akkor ez lehet a történelemben is egy új korszaknak a kezdete, ami egy felvirágzásnak a kezdete. Szóval ahhoz viszont nem elég egy kormány, ahhoz tényleg a társadalom egészére szükség van, hogy higgyen magába, hogy legyen meg az önbizalom, hogy basszus, a Nobel-díjakat említettem, az olimpikonokat említettem. Én amúgy úgy gondolom sok szempontból, hogy a magyar nyelv, az egyik kincsünk, mert azt mondják, hogy a nyelv, a szóhasználat, az meghatározza a gondolkodást is. És azt mondják, hogy az a harmadik legnehezebb nyelv a világon a magyar, amire kifejezetten büszkék lehetünk, mert az azt jelenti, hogy kifejezetten komplexen tudunk gondolkodni. Szóval az alapanyag itt van, és van mire büszkének lenni, itt az ide, hogy kihozzuk magunkból ezt. Szóval 15 év múlva nem biztos, hogy ki lehet mindezt hozni, de úgy gondolom, hogy egy nagyon jó első pár lépést teszünk, és hogyha így adjuk tovább a kisfiamnak, a generációjának, akkor én nagyon büszke leszek mindannyiunkra. Reméljük, hogy így lesz.
Örömmel látom, hogy tényleg idealista vagy, és naív, mint én. De ez hajt minket előre. Mohácsra visszatérve, Rákai Filip már készíti a mohácsi filmet. Nem lesz sokba, egy 10-15 milliárdból meg tudjuk oldani, nem fogok benne játszani, ez is biztos. De akkor megkérnélek, hogy az írásban jött kérdésekre adj választ. Nyilván aki írta, az el is jött, hogy meghallgassad, de a többiek is meghallgatják. Remélem elnézitek nekem, hogyha az elsőre meg a harmadikra csak visszacélzok. Az első arról szólt, hogy piaci versenynek a szabadsága, és arról már korábban is beszéltünk, hogy az ilyen elnagyolt közbeszerzések azok mennyire torzítják a piacot. Egyrészt, másrészt hosszú távon pedig nem fenntartható módon bővítik a gazdaságot. Egy-egy beruházás amúgy rendkívül fontos tud lenni, de az, hogy csak ezekkel a beruházásokkal tudják ezeket az óriás cégeket fenntartani, az rendkívül káros, mert akkor elszipkázza azt az erőforrást, munkásokat, stb. A többi piaci alapon működő cégtől. Szóval igen, piaci és szabad versenynek vagyok a híve, abszolút. Úgy gondolom, hogy az államnak valamilyen szintű erős biztonsági hálót meg kell teremteni, és nagyon szomorú látni, hogy egy reálisnak tartott biztonsági hálót ma hányan használnának ki, mert nagyon sokan egy bizonyos életszínvonal alatt vannak, ergo ezzel élnének. Csak hogy mondjak egy példát, cirka 2 millió nyugdíjas van, ebből 665 000 kap kevesebb, mint 160 000 forintot havi szinten. Mi a 160 000 forintot lőttük be ilyen szegénységi küszöbnek, és nagyon szomorú ezt az arányt látni. Szóval ilyen témákkal kell foglalkozni. Annak ellenére, hogy én is mondom, egy piaci, egy versenybeállítottságú ember vagyok, amikor látjuk az ilyen szintű szegénységet, akkor tényleg elsődlegesen a társadalmi hálónak a megerősítésével kell foglalkozni, és ideális esetben olyan irányba elvinni az országot, hogy ezt a társadalmi hálót minél kevesebben kelljen, hogy igénybe vegyék. Persze azt a társadalmi hálót is inflációval, meg minden egyébben emelni kell évről évre. Pont a nyugdíjnál van az, hogy inflációhoz kötik, és nem egyéb indexáláshoz, és emiatt van az, hogy hosszú távon mindegy, így van, ehhez akarunk, ezt is vizsgáljuk, és ezt is javítani szeretnénk majd. Lényeg az, hogy kell egy erős társadalmi háló, egészségügynél mindenképpen, szociális rendszernél, de hosszú távon az lenne a legjobb, hogyha ez minél kevesebben kelljen, hogy igénybe vegyék, mert önmaguktól meg tudják teremteni azt a jólétet, amivel boldogulnak. A harmadik kérdés az volt, hogy hogyan lehet a lehető legtöbb pénzt, vagyont visszaszerezni. Erről is beszéltünk már. Remélem elnézitek nekem, hogyha az ilyen stratégiai dolgokat magunknál tartjuk, vagy titokban tartjuk, de foglalkozunk ezzel az üggyel is. Azt látjuk, hogy jogilag meg lehet ezeket csinálni. Itt a moralitás kérdése merül fel, hogy csak az eme ott van egy eszköz, és csak az eme az előző kormány élt vele. Nekünk is feltétlenül kell-e, vagy van-e elegánsabb módja? Minél több ideig tartjuk ezeket a terveket titokban, annál elegánsabban tudjuk valószínűleg kezelni. És akkor a második amúgy egy viszonylag hosszabb kérdés volt, ami a vidékfejlesztésről szólt. Itt több dolgot is szeretnék mondani, ez is az én saját véleményem, de alapvetően induljunk onnan, hogy mi a jelenlegi rendszerhez képest mindenképpen egy decentralizáltabb rendszert képzelünk el. Ez azt jelenti, hogy mondjuk az önkormányzatoknak több szabad mozgásterük van költségvetési oldalról, mert jelenleg az önkormányzatoknak csak arra van forrásuk, hogy a működő költségeiket fenntartsák. És minden beruházás, vagy egy meglévő beruházásnak az elkopott állapotának a helyrehozása, az amortizáció, ahhoz is rögtön a kormányhoz kell fordulniuk. És emiatt van az, hogy a vidéki kisfalvakban sorra romlanak el dolgok, és csak fideszes polgármesterek kapnak bármilyen támogatást. Ezt egyáltalán nem tartjuk hatékonynak, és az lenne a jó, hogyha minden területen a helyiek tudnák képviselni hatékonyan a saját érdekeiket. Hogyha megnézzünk egy nagyon vizuális példát,
akkor hadd mondjam Németország és Oroszország példáját. Németország mondjuk 150 éve egyesült, és hogyha megnézzük Google Maps-en, vagy bármilyen más térkép szoftveren, nem teszek javaslatokat, ott, hogyha megnézzük az autópályahálózatukat, azt látjuk, hogy minden nagyváros teljesen ilyen pókhálószerűen össze van kötve. Így néz ki egy decentralizált rendszer. Ezzel szemben Oroszországban, hogyha megnézitek az autópályákat, minden út Moszkvába vezet. És Németország nem véletlenül egy ilyen gazdasági nagyhatalom, mert van az országon belül egy bizonyos pont, ami valamerre szakosodik, és el tudják osztani. Gyakorlatilag minden területen belül van egy ipari nagyhatalom, vagy egy nagy cég, és több fronton tudnak fejlődni, bővülni. Na most nálunk egyenlőre, és ez most úgy tűnik, hogy változik, és hosszú távon stratégiailag jó, hogy ilyen irányba változik, de nálunk jelenleg minden autópálya még mindig Budapestre vezet. Már volt szó egy ilyen déli összekötő vasúthálózatról, az egy nagyon jó beruházás lenne. Nem tudom, hogy milyen áron akarják megvalósítani, ott azért hatékonyságra kell szintén törekedni, de amúgy logikusan az ország érdekét szolgálná. Na most, mivel itt több szempont van, inkább fogalmazunk úgy, hogy mivel mindenki sajnos Budapestre jön fel dolgozni, és azért mondom, hogy sajnos, mert hogy itt van nagyon sok jó munkahely, cserébe a lakhatás az nagyon rossz állapotban van. Én is így a nyugdíjrendszer szem előtt tartva, vagy a demográfiát, a korfánkat szem előtt tartva, én is látom azt, hogy nagyon kevesen vállalnak gyerekeket manapság. Hallottam már olyan érveket, hogy ez egy kulturális dolog, hogy ma már nem trendi gyereket vállalni, de én nem így gondolom feltétlenül, saját példából kiindulva. Egyszerűen olyan ösztönös érzelmi szálakat pendít meg egy gyerek, amikor tényleg elgondolkodik az ember, hogy basszus, az mindig is ott volt, vagy csak a gyerek pakolta oda, vagy mi a fene. Az emberi élménynek, vagy az emberi létnek szerintem egy nagyon fontos élménye az, hogy szülő lehet. És macera, mert sokat kell fel. Egy évig alig aludtunk mi is, de most van pont abban a korszakban, hogy úgy rápakolj, ezt mondtam pont az előadás előtt, hogy annó úgy, ha vállamra vettem, akkor úgy odarakta, és jaj, de cuki, megölel, de nem volt szándékos. Most jutott el karácsony környékén pont arra a korra, hogy így mondom neki, hogy megöleld apát, és akkor odajön, és úgy rászorít. Na hát az olyan érzelmi töltet, és szerintem ez egy jó dolog. És szerintem, hogyha a fiatalok tehetnék, akkor vállalnának gyereket, hogyha egy olyan anyagi környezetben lennének, hogy nem kell aggódni a munkahelyük miatt, hogyha elmegy egy anyuka szülési szabadságra, akkor visszatérhet-e egyáltalán, amiatt, hogy saját lakást tudnak-e maguknak megteremteni, mert értem, hogy sok, de őszintén szólva az nem fér hozzá mindenki, ezen felül a teljes átlagos ingatlanárat felvitte az egekbe, és most már gyakorlatilag megfizethetetlen az egész. Ezen fölül az, hogy ha beteg a gyerek, vagy valami baj van, akkor milyen iskolába vagy intézménybe tudom eljuttatni, vagy nálunk is most a bölcsöde, még mindig sorban állunk, fél éve, remélhetőleg majd sorra fogunk kerülni, de fene tudja, hogy mikor. Szóval ezek azok a bizonytalanságok, amit hogyha ott van az a puffer, és a magyar társadalom nem lenne ennyire kicentizve, akkor szerintem élne velem, mert szerintem egy jó dolog a gyerekvállalás. És akkor visszatérve, bocsánat, az egész vidékfejlesztés és urbanizációs dologra, van egy ilyen erős korreláció, hogy hozzam Dél-Koreát példának, ott is megfizethetetlenek az ingatlanárak, és most gyakorlatilag csinálnak egy kísérletet arra, már egy olyan 5 éve megy ez a projekt, hogy egy 120 kilométerrel délebre költöztették, egy ilyen másodlagos fővárost építenek. És van gyorsvasút összeköttetés, fele annyiba kerülnek ott az ingatlanok, és még mindig nincs 2,1 fölött az egy nőre jutó gyerekek száma, viszont gyakorlatilag a Szöul, a fővárosnak az egy nőre jutó gyerekek számát megduplázták a második fővárosban. Amikor beszélek szakértőkkel, azt mondják, hogy jaj, hát ez a kettő között nem biztos, hogy korreláció van. Igen, valóban nem biztos, ugyanakkor saját példából kiindulva, mi is 20-20-ban házasodtunk, és úgy voltunk vele, hogy
nem akarunk egy albérletbe gyereket vállalni, mert kiszámíthatatlan környezet, stb. És mi is szeretnénk egy sajátot, mielőtt családot alapítanánk. Szóval szerintem az ingatlanárak és egyéb jóléti tételeknek a megfizethetősége, illetve a gyerekvállás között igenis van egy komoly korreláció, és visszatérve, ahonnan kezdtük az egészet a vidékfejlesztésnél, hogyha mindenki Budapestre költözik, akkor egyszerűen nem tudunk annyi lakást építeni, bármennyire is szeretnénk nagyon aktívan a kínálati oldalt bővíteni. Igazából vidéket kell úgy fejleszteni, hogy az emberek ne érezzék azt, hogy csak Budapesten lehet egy normális életet leélni. Vidéken alapvetően nagyon sok, ott is most az állam inkább ilyen ipari irányba viszi el, hogy gyárakat épít, stb. Én úgy gondolom, hogy van egy óriási kihasználatlan terület az agrárban. Na most lehet, hogy az agrár az régi módinak hangzik, de ugyanakkor amilyen manapság a versenyképes agrár, amihez igenis kell tőke és kell gépesítés, akkor az egy nagyon jó lehetőség lehet. Ezen felül fontosnak tartom azt, hogy ne csak itt termeljük a növényeket, hanem alapvetően a feldolgozás is minél több itt valósuljon meg, mert tényleg szomorú azt látni, hogy mi megtermeljük, külföldre szállítjuk, ott valaki feldolgozza, majd mi sokszoros árán, mert a komoly hozzáadott érték a feldolgozásban van, sokszoros árán importáljuk vissza. Azt is vizsgáljuk, hogy mondjuk pont az agrárt egy ilyen stratégiai területként kezeljük. Ezt úgy értem, hogy vannak olyan területek, ahol a leghatékonyabb piaci működésre törekszünk mi is, de vannak olyanok, ahol lételemünkről beszélünk. És azt vizsgáljuk, hogy mondjuk mennyi a teljes magyar társadalomnak az összkalóriafogyasztása, és hogy néz neki az, hogyha annak a 70%-át mondjuk itthon Magyarországon termelnénk meg. És persze lehet kereskedni, és lehet nálunk egzotikus gyümölcsöket enni, meg minden egyéb, de hogyha valami gond van, hogyan garantáljuk azt, hogy felelősségteljes kormányként garantáljuk azt, hogy a magyar társadalom ne éhezzen, azt úgy tudjuk, hogyha legalább a 70%-át itthon megtermeljük. És lehet, hogy nem a leghatékonyabb a termelés, de ad egy biztonságot, amiért hajlandó az ember valamekkora prémiumot fizetni. Nem ilyen NER dupla ára prémiumot, de egy piaci racionalitás mellett lenyelhető prémiumot még igen. Szóval én úgy gondolom, hogy a vidékben óriási kihasználatlan potenciál van, oktatás oldalról is meg lehet fogni az egészet, mert hogyha az ottani középiskolák, főiskolák, egyetemek is rendesen megadják azt az önbizalmat az embereknek, hogy akár ott a saját szülőfalvadban tudsz egy vállalkozást alapítani, vagy a környező olcsó mezőgazdasági földeket, mert tényleg főleg külföldi összehasonlításban viszonylag jó termelékenységű és viszonylag olcsóak a termőföldjeink. Hogyha valaki azt produktívan tudja használni, hogy ne hektár alapon, hanem tényleg termés alapon járjon neki valamilyen támogatás és juttatás, akkor összességében én úgy gondolom, hogy nem az, hogy megállítsuk, de hogy több ilyen hotspotot építünk ki Budapest mellé, és akkor létrejöhet az autópályahálózat, ami már a németeknél van, és nálunk is elkerülhető az, hogy minden út Budapestre vezessen. Hosszú válasz volt, de valahogy így képzelem el én személyesen. Jó válasz. Ugye ilyen gazdasági kérdéseknél főleg, de általában kevésszer kerül szóba egy társadalom mentális állapota. És én szerintem a gyerek az a boldogságból születik, és ha majd egy boldog nemzet leszünk, akkor nem bírunk el a sok gyerekkel. És azt kéne megteremteni. Erről mi is nagyon sokat beszéltünk, főleg a kampány során, hogy tényleg ki volt plakátolva az egész ország a háború plakáttal, és hogy az milyen negatív hatással van a közérzetre. Én is emlékszem, amikor a feleségemmel a Covidot megéltük, és akkor nekünk is volt a konyhában egy fiók, és azt mondtuk, hogy az a bunkerkészlet, szóval tényleg oda is betároltunk egy rakatnyi konzervkaját, hogyha netán teljes kijárási tilalom lenne, akkor ott is pár hetet ki tudjunk húzni. Amikor kitört 22-ben a háború, mi is azon gondolkodtunk, hogy jó, hogy néz neki ez az egész forgatókönyv, arról beszélgetünk, hogy hol van a legközelebbi még garázs, és hogy mennyi idő alatt tudnánk oda eljutni. Ezek nagyon stresszes időszakok, és kell, hogy az ember persze felelősségteljesen ezeket adott esetben végig gondolja, de az, hogy
hogy szétplakátoljuk az utcát, és tényleg fiatal gyerekek is ezt az egészet látják, szerintem az kifejezetten káros a társadalom egészét tekintve. Ugyanakkor meg beszéltünk arról, hogy nemzeti büszkeség és minden. Fontos az is, hogy minden rajtunk múlik egyéneken, és beszéltem most is Mohácsról 500 év múlva, de az 500 év is lebontható egy évre, sőt az is lebontható egy napra, és nem kell, hogy most rögtön virágozzon az országunk, és minden rendben legyen. Szerintem kifejezetten büszkék lehetünk arra, hogyha ma is tettünk egy határozott lépést a jó irányba. Szóval én szeretném azt, hogyha a magyar emberek boldogak legyenek, büszkék legyenek magukra, de mi is bármennyire teszünk az ügy érdekében, rátok is mind szükség lesz, hogy elhiggyétek, hogy meg tudjátok csinálni. És ezt meg továbbadjátok a következő generációnak. Sok kicsi ilyen tégla összeadódik, tégláról téglára.